Halló, halló, jó napot kívánunk! Csős kacok, sziasztok! Hű, a mindenit! Most majdnem győzött a dőljünk le egy fél órára pihenni kis bogyó a másikkal szembe. Na mindegy, gyerekek, úgy telezabáltam magam szarvasragúval, hogy nem is tudom, mi lesz most. Majd felébresztetek, ha esetleg közben egy ledőlök a székről. Azt a kurva. Jó napot, kellemes szombat délután mindenkinek. Csodálatos napsütéses napon ki az, aki streamet néz? Miért nem vagytok kinn a levegő? Jaj, szevasztok srácok, hello stream, jó napot kívánunk. Kacok, megvolt ez a kis szösszenet. Gyerekek, mocskos mód befáradtam most. Hú. Nagyon-nagyon durva volt a kaja, olyan szarvasság, hogy ilyen gomba volt hozzá, meg ilyen zöldségek így egybe, meg ilyen sonka. Ezt a kurva beszélni. Utána öcsém megyet pingpongoztunk, és most így azt se tudom, hol vagyok. Oda baszott a falusi ebéd. Oda bazd meg, oda. Gyerekek. Úgyhogy jöttem haza, így éreztem, hogy így vezetés közben így csukódnak le a szemeim, mondom, mi a fuck van? Na mindegy. Gyerekek, nincs is tökéletesebb időpont egy olyan gémmel játszani, hogy az igencsak magas szintű fókusz kell, meg odafigyelés, mint most. Perfekt. Tökéletes lesz. Mindegy, elkezdjük, meglátjuk, hogy tényleg, hogy meddig bírja a szervezetem, és utána pedig megyünk át az Evil Deadre. Húba meg. Az volt a baj, hogy 3-szor szedtem. Ez kurva finom volt. Most szerintem konkrétan ma már nem is fogok kajálni, gyerekek. Úgy fő vagyok puffadva, mint a disznó. És utána megittam körülbelül majdnem egy liter kólát rá, és most így a gyomrom az ott van most a hattyúdal a gyomromba. Bizony. Sőt, most még az a baj, még mindig szomjas vagyok, és most még ezt a szart is ráiszom, ez még belekeveredik, aztán akkor vége lesz. De mindegy. Hello, Robi! Jó napot! Hello, Beck, Füves úr, Dark, jó napot, Józsi, Cső, and Robi, hello, hello. Update. Miért update? Na, a Swansonghoz már jött valami patch. Várjál! Ez lehet, hogy már a grafikai izé, mert majdnem egy gigás a patch. Ugye nagyon szét voltak szórodva izék, a textúrák az bizonyos emberkéknek a pofáján, úgyhogy lehet, hogy azt most megcsinálták. Jaj, el fogok aludni, bazd meg. Olyan, mintha belennék baszva, pedig esküszöm, hogy nem ittem egy kortyot sem, mármint alkoholt. Meg kibaszottul meleg is van, az meg a másik probléma. Csak szólok. Mindjárt kész. Most update-el. De mit update-el most? Ajajaj. Hát amíg ez beupdate-eli, addig berakunk egy izét, mert én még, nekem van egy kis dolg. Előtte addig berakok nektek egy ilyen klip összeállítást. Nem mondjátok el senkinek. Gyerekek, bassz meg. Na várja, hol van egy ilyen? Mi ez, klip? Nem, mi ezért? Nem, montázs. Úgy vannak a Robinak a videói. Montázs. Montázs. Legyen ez. Ez az. Bazd meg. Pillanat!
Ja, ott láttad a kocsimat? Na skacok, addig itt van ez, addig élvezzétek, amíg megy az update, én mindjárt jövök, van egy nagyon fontos dolog, amit el kell intézzek, úgy hívják, hogy... Mindjárt jövök. Valami üti az ajtó. Nem, nincs mögötte semmi. Ja, nem a fasztán! Mindenki meneküljön! Basz meg, ez nem az az ajtó! Kurva élet. Aztán nem játszom normál, bazdmeg, menjen takarodjon, játszom oldalom az ilyen faszomban. Ezt nem hiszem el. Hogy nem tudod mit csinálni, kész erre. Ne! Kiszedtem a sofőrt! Megvan a lövésem! Aha, és egy kicsit itt nem is stimmeltem. Mehet a klip. De most mi történik már megint az Isten faszát? Miért nem lőtt? Tehát, gyerekek, ilyenkor mi a büdös fasz van, amikor elfelejt lőni a karakterem? Szerencsé. De, haver, tehát nyomom az egeret, a kurva anyádat, lőjél, bazd meg! Lőjél! Úgy, ügyes vagy! Úgy, nagyon ügyes vagy. Ügyes vagyok, fáradt vagyok, és fő vagyok baszódva, és fáradt. Ez a játék egyébként kibaszott, tehát ilyen izéknek, ilyen pszichopatáknak ezt nem szabad játszani. Tehát beszorítod. Tölts már, ne redísz, te büdös szarjáték. 10 000 forintos szarjáték. Micsoda? Nem értettem, jó? 10 000 forintos. Érted? 10 000 forint ezek a meg. Ez amit itt látom, 10 000 forint. Csalás. Uram! Uram! Uram, a kurva életbe vár. Hát Mónika, toljam beljebb, vagy mit csináljak, nem jó? Okay, Doc. You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside, but no one's going anywhere until we fight off this attack. Okay. Fizetést. Fizetést. Ezeknek. Hát nem talál haza. Hát még jó, hogy nem fizetést adok nekik. Hát örüljenek, hogy oda jöhetnek. Hát hogy még őnekik kéne adni pénzt nekem. Hogy befogadtam őket. Így van, ostort nekik. Fasz! Mónika! Jössz le onnan, bazd meg, hát erről nem volt szó. Gyere le onnan! Futás! Futás, uram! Istenem, bazd meg! Ukulele! Check in when you're done for you. Daddy, I'm on my way to pick you up. Ez a bármely faszát, nem csak ide. Mindjárt rendet rakok én itt az... Nem biztos. Mondjuk erről nem volt szó. Nope. Basz meg, még mindig él. Ló, már lecsaptuk róla az összes alkatrészt. Nope. Mi a... Nope. Na jó.
Hát de már nincs lába, Na jó. már le van kopva róla. Nézd oda! Esetben be! Érdekes volt, igen. Édes Isten. Vesd már ki, bassz meg azt a szart, te mocskos köcsög! Köszönöm! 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 Good night! Köszönöm! Kurva élet! Bassz! És... fejem mellett. Mozog, tudod mi mozog, Eszti? Hú, de most majdnem mondtam. De nem mondtam ki. Ezt nem lehet. Megálltam. A kép és a fejem között mozog valami. Dehogy mozog, hagyjatok már faszomba már. Hát el se kezdtük a gémet még. Hát kimegyek. Azokból jól lehet farmolni ezt a fetet meg a ledőt. Állj, fasz meg, mi a fasz? Na jó, menjetek a faszomba, becsukom az ablakot. Ránk van egy ilyen cápaszták, hogy nézeket innen. It was at this moment that he knew. He fucked up. Apropó cápa, bassz meg! Bassz meg! Ez a vizes sztori volt, ez már volt. Fröcsög rá valami. Hú, bakker, azért itt voltak szép dolgok. Na, gyerekek, most már minden jó. Lejött az update, úgyhogy mehet akkor a buli. Vampire de Masquerade. Let's go. Csős kacok. Robidoki, hello. Grabowski úr, jó napot, higanyre. Hello, hello. Na, indítom. És már minden stabil. Luszika, légy szíves, menj ki most. Gyere csak. Gyere. Oké, Grabowski. Kitartást, kitartást. Csak ügyesen. Na hát. Continue. Kipróbáltam ezt. Na, ki megnézted a dolment? Na, oké, akkor. De ugye? Tehát, hogy nem a levegőben mondtam én ezt, skacok, hogy ez a dolmen, ez egy elég érdekes game. Mindegy. Hát én odáig el se jutottam, hogy craftoljak benne távolsági fegyvert. Nekem alapból bajom volt a fájttal. Gyerekek, én mocskos módtele vagyok, de azért miért zabáltam így be? Istenem. Én az első bosst azt level 1-esen öltem meg kopaszon. Exo cuccba. Aminek nullás volt a defje. Na, gyerekek. Akkor megérkeztünk, ugye itt hagytuk abba, hogy a Géleb úrral bejöttünk ide Pukisztánba. És hát az a nagy büdös harci helyzet, hogy a Gélebnek se XP-je, se semmilyen nincs. Hogy az első mapot elbasztuk vele.
Úgyhogy innentől kezdve ezzel komoly hátrányból fogunk lenni ezzel a csávóval. De mindegy. Special Agent Smith. The FBI! Finally, some backup! Lieutenant's expecting you. Straight ahead. Köszönöm, Watch out Gomez for the úr. bloodstains. Forensics hasn't been through here yet. Got it. Oké, tehát valami gyilkossági helyszínre jöttünk, bocsánat. Na. Akkor helyszíneljünk, ez ilyen Sherlockosnak tűnik amúgy. Ennek nincs ilyen The visionje. victim lost a lot of blood. Oké, itt valami disznóság van, sok vért vesztett az emberünk itt. Lucika, légy szíves, menjél ki a lábam közül. Az biztos. Annak nincs feje. Az ember reakciója. Azt, amilyen akvárium, lul. Alright. Lieutenant Anderson, I'm in charge of the investigation. Special Agent Smith, FBI. Really? Smith. Is that some kind of joke? No, why? Let it go. Never mind. I'll give you the DL. We got a call from the caretaker around 2:15. He told us that one of his residents was brought in with an injury carried by his bodyguards. We sent a squad car that got here around 2:45. Okay. Is the caretaker still here? He's in the living room. But I don't think you'll be able to get anything useful out of him. Poor guy's in shock. Na, majd azt azért meglátjuk. Ki volt az első, aki Who was the ideért? first person on the scene? That would be Baker. He's somewhere around here. It shouldn't be hard to find him. Oké. Okay, then what? Bocsánat. When they stepped inside, the guys came face to face with Gyerekek, that. ez jó lesz, el lesz Do minden we film. know who the Helyezkedjetek. victim Yeah, Elkényelmesen. he had his ID on him. It's the owner, Fejtsük meg a együtt guy a named sztorit. Jason Moore. I don't know who this guy pissed De off, várjál, amúr. but things didn't work out too well for him. Azt kellett volna, bevigyük a Did you főnöknek. secure all the exits and entrances to the building? Őt nem Yes, tud we've bevinni. got men on the ground floor and in the parking garage. How do you get to the parking garage? You'll have to ask the caretaker. He's the one who took my men down there. Oké. Do we know if he had a family? Yeah, a wife and an 8-year-old daughter. The wife, Lydia Moore, 34 years old, architect, dual citizen of Costa Rica and the US, no criminal record. Yeah, we're trying to get a hold of her. The daughter, June. We've looked and she's not here either. Oké. Tehát az áldozatnak ugye a feleségéről és a lányáról volt szó. A Choice, ez a kettős állampolgár. Azzal még tuti lesz valami. What have you got on Moore? He was an asset manager. But if you ask me, he was involved in some shady stuff that we're sure to find out about. Koffein. It's not every day that an accountant gets his head chopped off. Where are the bodyguards? We haven't found anyone yet. Go on. We're still looking for the head. Nincs meg a feje, We're waiting basz. on forensics for everything else, but they're busy with another case. What case? You haven't heard? At one international place. They say it was a real bloodbath. Ja, ők is a izét... You're here to take over the ugye ezt a case? kódredes No, mészárlást no. I'm intézik looking at most. something else. Moore's name popped up in one of our investigations, but I can't talk about it. Okay, I'll let my team know. Járon, hello, hello. Sense the unseen. Azt mondja, be van aktiválva a skill, looking at a non-human character is enough to identify its nature. Also possible to reveal the tracks left by a supernatural creature and learn more about it. Agent Smith from the FBI is here. We're That's still nothing. in charge of the investigation, so please cooperate with him. Bezony. Na nézzük ezt. Sense Aura 2-be kerül, nem baj, ez jöhet. There's a retainer here somewhere. Okay. Retainer. Ah, a mortal in the a goal.
Jó, tehát ez a szolga magyarul, egy vámpír szolgálatában lévő halandó. Remek. Még hogy... Moore's driver's license. Oké. Money. Fidelity card. Nem tudunk csinálni semmit most. Jó. Na nézzük. Az ott? Bázd meg, ide se 2-es deduction kell, akkor itt valamit ki tudtunk volna izélni belőle. He was decapitated. It was a pretty De ez egy clean szép cut. vágás, ez lehet, hogy valami yakuza volt, bazzeg, valami katanával, nézd meg, ketté nyisszantott a nyakát. Léle. Hát biztos, mert nézzétek, ez is ez az egész ilyen japán, meg ugye a mór is ilyen japán. Ez biztos, hogy valamilyen ilyen szamurájos dolog lesz. Alright. This sort of formal decor might impress Boston high Szia Marci, society, hello. but not me. Te ki vagy, pocok? Sorry, I'm busy. Takarodjál innen? Kösz. Oh, look at this. Ez az akvárium. Ó, de jó. My ship ended up at the bottom of the sea as well, like my other lives. Ő is valami kapitány volt régen? Lol. Lehet, hogy a lóriából kiderült volna, azt elolvassuk nyilván. The apartment has changed since my last visit. Wait. They wanted to bring a little vacation back home. A budi. És nincs itt semmi. Érthetetlen. Safe zóna, várjál, de be lehet szippantani majd a mónikákat, az jó, hogy... Deduction! Ott van! That must remind him of Costa Rica. It's a whole way of life there. Slow down and enjoy things, in contrast to Jason's life. It seems like gardening is a real passion for Lydia. Not sure Jason shares your enthusiasm. Jó, csak most ugye ő neki is fejlődött itt ez. Egy controlled hand, ugye van neki egy ilyen, és a deduction. Ajaj, na where is the... Na mindjárt, ez itt egy safe spot, úgyhogy ide, hogyha itt lesz spray... Holy shit! A real jungle in the heart of Boston. A truly peaceful oasis. Costa Rica, Why de are you jó! looking for peace, Jason? LOL, csináltak ide egy... De durva! Ha! Menő. De jó az a ciripelés, I madár warned csicsergő. you, Jason. God, did I warn you? We destroy all that we touch. Polar Star. Mennek a kocsik, az is figyelemre méltó. Jó, ez itt akkor a szoba. Itt vannak ketten. Várjatok, mert beszélgetés még nem akarok. Jason, volt a Lydia, család. and June. A little family all together. And in large format. Jason, proud of his family and his success. June, who looks more like Jason than Lydia. Lydia,
radiant and beaming. Oké. Ja. Hoppá, gyerekek, onnan teljesen véletlenül nem hiányzik egy katana, bazd meg. One of the weapons is missing. Jepper. De várj, itt most ezt hogyan tudnám? Mert ez itt csak ennyi. Come on. It'll pass. Don't worry. Na, mi van itt? Are you all right? Yeah, just a little faint. I was expecting it, but then... Megfédült a Mansfield. Give me a minute, and I'll head back. The sight of blood. We've all been there, haven't we? No. What's up? Nagyon nincs semmi. Hopp. Oh, there are blood stains on the garbage chute. Oké, vérfoltok vannak itt a izébe. Ugh, what a stench. Ez bűzös. Hát, Ugh, what a stench. zabálják a pizzát. Ege? Bírok bevenni. When I knew him, he took better care of himself. What's going on with him? Itt valami volt vele. There are bloody prints on these bags. The dinner of a mortal who's at the end of their rope. Still looking. Ó, várj, ezt meg lehet enni. Looks like Lydia's planner. Lydia's life seems to revolve around June and her home in Costa Rica, with Jason often absent. Aha. Nem én, itt egy csajjal lesz valami. De őt majd föl tudjuk zabálni. Ez jó hír. De most még nem kell. Jó, most nézzük meg itt ezt. Interesting. Ja, ő van, kész. Hello. I have to question him. He's still freaked out. I don't think it's the right time. Azt mondja, hogy nem biztos, hogy a legjobb idő. Hát... És az a baj, hogy... Recseg? Halló? Most? Körbenézünk itt is. Most nem jobb? Esetleg? Megigazítottam. Szóljatok, ha nem józták, hogy javítunk. A drafting table. That must be Lydia's desk. The blueprints of a house on the west coast of Costa Rica. De ez meg már terveztek Pura Vida öltözést. Extension Project. June in Costa Rica. Halló? Valamit mondjatok már, hogy jó-e vagy nem. Itt nincs más. Ajjaj. Hopp. Oh. Safe code. Haló? Most recseg vagy nem recseg? Elég, ha annyit beírtok, hogy igen vagy hogy nem. Jó, köszönöm szépen. Azt mondja, June date of birth.
Hát várjál, mivel mondjuk tegyük föl, hogy azért June a neve, hogy mondjuk júniusban született. Oh. Mom! Dad gave me a phone this morning for the first day of school. He surprised me and I'm coming to see you tonight. Don't tell Abuelita, it'll be a surprise to her. And Dad's coming too. I can't wait to get there. XOXOXOXO. Mm-hmm. Damn it, Lydia. I can't do it without you. If you could just see June. I can't tell anyone. I'm not gonna make it. I need... I'm sorry. I apologize for everything. Oh, Buzzman. I should have left. The three of us should have gone. Stayed at Pura Vida the way you wanted. I'm so sorry for what they did to you. I'll always love you, Lydia. Forgive me. Forgive me. Oké, itt valami nagy gond van, és valószínű vámpirokhoz van köze, és a csaj ugye meg azt akarta, hogy Costa Ricában maradjon a család. Viszont a Jason ő nem, és most itt belátta, hogy baj van. Ezért elnézést is kért. Na várjatok, tehát kezdjük ott, hogy safe. Tehát itt van valahol egy safe. Kezdjük ott. Hát ez... Okay. I've never been in this part of the apartment before. Jason, Lydia, June, in Costa Rica, I think. Yes, you're right. Hát itt csomagolás volt. Someone tossed a bunch of stuff in this bag, in a hurry to leave. Remek. Confidential file. Beryl Underwood. Az a köcsög. Beryl, will you ever change? Suspicion. Micsoda? Well. Some item documents are a threat to the Masquerade if they are left in enemy hands. Make sure you recover them or destroy them. Ó. Na ezzel a Berylt meg tudjuk fogni. I understand better now. The prince asked more for a complete report on the members of the Primogen. Kocsi kulcs. Jó. Egyszerű. Poems in Lydia's mother tongue. Alla vella. Poems in Lydia's mother tongue. The Daughter of Flowers. 1852. Old Coins. Az 2 willpower-t visszatőtt. Ez az. Gyerünk, gyerünk, keresd. Szimat. Szimat. The concept of a laundry basket seems too abstract for some people. Ott a first aid button. Hopp. Bottle of disinfectant. Obviously handled by someone who was bleeding. Oké, itt valami vérzést kezeltek. It must have been used to dress a wound. Aha, várja, itt van a
a vérfolt. De... Bassza meg. Nincs technológiám. A cell phone. Bah. Locked, of course. Faszom. Phone spattered with blood. Jó, minden, az a lényeg, ez főszedve. És most akkor... A Dajanról, Hildáról, meg a Richard, meg a Jaira. Jó. Emil. Jó. Na kövessük a vérplacsnit. Itt ezt főborította. Csak várjál, mert még itt majd követjük, de... My sire always said that at a prince's court, like in a game of chess, you must know when to sacrifice your pawns. És őnek is ugye megvolt az ura, de a múltban beszélt róla, azért gyanítom, hogy már megdöglött. Hát ez... Te ki vagy? You must be Smith. Yes. Rickman. Have you found anything? Not yet. This is the girls' room. Ez There's no sign of her. Itt lehet, hogy I guess megtudjuk a that's a good születésnapjának a I'm going to take a dátumát. look around. Let me know if you find anything. Okay, Smith. Did you inherit your mother's artistic talent, June? Mi az az 5863? A faszba, de be lehet ütni még a kódot így is. There. Hát elég jó kis kilátása volt a gyereknek, azért csak szólok. Okay, I love it. Oh? Oh, man. Nyolc, 9, 5, 3, 7, azok ezek a számok a legelején. Tehát akkor... Tyler, tehát az Tyler, akkor 47-es. Tyler is in love with you. Tyler is in love with you. Ki a faszom az a Tyler? Egyébként meg csak le kellett olvasni, volt már karikázva, úgyhogy ez meg se kellett fejteni, de mindegy. Jó. Gyerünk, Luszika. The diary of an 8-year-old girl, June, Jason's daughter. Várjál. Légy szíves. Szülinap. Oh? There. Jó, ezek nem. I'm sick of eating pizza. Hát gyerekek, ebben nincs szünnap. Sajna.
June's whole life in pictures. Beszarok. June dressed up for Halloween. Hopp! Ott van! June celebrating her 4th birthday. Oké, tehát 040911 a kód. Pillanat, hol a tollam? Bazd meg ebbe a káoszba bármit megtalálni. Megvan. Azt mondja 0409, és mivel 4. szülinap, ezért 11. June celebrating her 4th birthday. Okay. Yes. Jason and June, probably on a beach in Costa Rica. Mennyi fotó? Tök durva, hogy így meg van csinálva. Ezt is fölírom, ezt az 5863-at. Várjál csak, de most ez az 5863. Oh, wait. Ha 5863, az ugyanaz mindez, csak ugye L-V-O-E. Tehát L-V-O-E. Mert ugye a telefonnak a kódjai ezek, és ott abból kell anagrammát kirakni. De várj, az 5863, várj csak azt, hadd nézzem meg itt a izébe, telóba. Tehát az June. Ja, az a neve. Ja, az June. Tehát 5863 az a June. Kirakta. A telefonos izék alapján. A betűk. Oké. Nincs más. A bathroom with a shower and a tub. June's father spoils her. Jó. Na, akkor it's done. Bazd meg. Jó, és várj, akkor hol van ez a széf? Itt volt, nem? Már mind a leírás. Did the safe code change again? Nem minden, majd csak megtaláljuk útközben. Oké, most már kód már megvan, most már csak a széfet kell megtalálni. És ugye itt van a véres cucc. Ja, itt jött le. Oké, de én még nem megyek le. Az meg milyen hacienda ez itt? Hát ez sajnos zárva van. Oké. Itt is van valaki. Jó napot! Have you found anything? I'm going through the financial records. Moore managed the accounts for a lot of big names in Boston. Here, take a look for yourself. Oké, megvan még egy nyom. Worth noting? Elvittük. Honestly, I don't know. It's not my field. We'll have to take it to the Financial Crimes Unit to see what they make of it. Nem kell, no need. Get in touch if you find something. All right. Jó, alright, alright. Hát... Hoppá! Na. Na. Hát de látom, hogy itt van. Most ezzel nem tudok csinálni semmit. Meg itt is. Na végre. What a mess. A fortress security catalog. Cső, baktérium úr. They Jó install napot. highly secure rooms. Várj, itt akkor van egy safe szoba. Sliding panel, lehet, hogy itt van egy safe ez mögött. Egy szoba. Egy ilyen biztonsági szoba. Ja, 4 ember bent tud lenni, lol. The ghoul who was searching here was looking for something specific. Hát igen. Ezt itt. Haló.
Azt a könyvet. Ott. Még nem unlockolódott ki akkor. Bó. Még itt... Mi a fasz ez a ház? This is where I met Moore for the first time. Na ez meg a Ghostwire, Tokyo. Itt is van egy vérbank. Remek. Ehhez mind kéne használnunk vérpontot, hogy legyen értelme visszatölteni, de... Hopp, itt is van valami. Boston manufacturer's files. Ja, és ezt így nem is látom. A Boston manufacturer's files. The mayor's deeds. Ha? Halló? Nem? Portfolios of old shares. Bazd meg. Ez rohadt piklok meg a security nagyon-nagyon kellene mindegyik karinak, de egyszerűen nincs, látjátok. Szörnyű. Ja, hogy még itt föl? Aha. Holy shit, dude. I should put some money on that. Aha. Na nézzük. Hello. Officer Baker, can I help you? Were you the first person to arrive at the scene of the crime? Ja, ő volt a Yes, legelső sir. ember. Aha. My partner and I were the first to get here. Just tell me about it. We got the call around 2:20. The caretaker had called because a resident was Írok injured. föl mindent. It took us about 20 minutes to get here. Azt The check. poor guy was in a panic. He told us he'd seen one of the tenants, Jason Moore, enter the building, and he looked hurt. He was being held up by his 2 bodyguards, and he was bleeding a lot. Did he see the wound? Yeah, he said the victim was holding his right hip. So I went upstairs with the caretaker. We saw blood in the elevator and on the landing. I rang the doorbell, but nobody answered, so the caretaker opened the door. I identified myself. There were traces of blood leading down the hall away from the entrance, and just after that, I found the decapitated body. Did your partner come with you? No, he stayed in the foyer to secure the entrance to the building. Okay. Did you touch the body? No. There was nothing I could do to help him, so I secured the scene. I put my gloves on to take his ID out of his jacket pocket so we could identify him. Then I called it in. Where was the caretaker during that time? I told him not to come inside, but he followed me. When he saw the corpse, he was really shaken. He wouldn't let go of me. Then what did you do? I called for backup. They told me that forensics would get here as soon as they could. They were out at another case. That was their top priority. After that? I secured the entrance to the apartment. Vazd meg! Deduction 2-es. Rah. After that, I searched the ground floor. There was nobody around. But from the looks of things, somebody searched the apartment. When Sergeant Lehane got here, she took care of upstairs. It's a good thing, too, because it took everyone else another 15 minutes to get here. She didn't find anyone there. So there's no sign of the family. Azok benn vannak ebbe a safe szobába, az tuti. The place is empty. Na, gyerekek. Yes! Ez most nagyon jó. Oké, 95% success, és 10% hogy megdobja. 10, tehát ismétlem 10%, hogy fókuszolni fog. Köszönöm. Any leads on what happened before that? When Moore got here, he was injured, right? We're on it. We're still piecing together a timeline. I wonder if this case is connected to the massacre downtown. Again? But what I just don't understand is, where was he going? What do you mean? Well, in Moore's bedroom, there's a suitcase that's packed.
and an outfit laid out on the bed, like he was going to get dressed. And? But he didn't get dressed. There were no clothes for his wife or daughter either. If you ask me, he was going to leave alone. Oh! Psychology, lord, dude. Arra rohadtul kellett volna raknunk egyet. If you remember anything else, let me know. Of course. Picsába, pedig itt most még tudtunk volna belőle sajtolni infót. Mindegy, így is jó, mert így is kaptunk pluszpontot most. Hát ez van. Ugye ez a leggyengébb karink most jelen pillanatban. Viszont ide ráment most már 2, úgyhogy ez így most nagyon-nagyon jó hír. It was my greatest pleasure before. Now everything tastes like ashes. Ó, magnetic key. Á, zsír, ez nagyon jó hír, csak az a baj, nekem nincs security skillem. És ugye ez abból a szempontból puttanyos most, hogy itt ezeket az ajtókat kéne nyitni. Várj, egy kulcsot is lehetne találni, bakker. Itt mi van? Lydia and June at the beach. Bura vida, már megint a bura vida, bazd meg. Ó, oké, na végre kulcs. Archives. Zsír, az lesz az a szembelévő. Resz. A safe. Holy shit, itt a safe. Ez az. Várjál, először. Majd még valami? Na ezt figyeld! Ezt figyeld! 040911. Még hint is van hozzá. 04 09 11. Baby. Mintha csak a saját széfünket nyitottuk volna ki, Lord. A thank you letter from Fortress Security. After the installation of a system for more. Oké, tehát ez a Fortress Security tényleg csinált ide egy izét. I've already heard about this company somewhere. Ezek tényleg csináltak ide egy biztonsági szobát. There was a lot of money involved. We're not going to get a return on our investment anytime soon. Oké, ez volt a Richardos. Jó, zsír, akkor ez megvan. Old coins, az actually very baba. Ebből már 2 van, tehát 4 willpower-t vissza tudunk restórolni. És akkor ha most minden igaz... Lol. Hopp. A souvenir from the Hong Kong Stock Exchange. Szuvenír, mi? Várjál csak, pocak, mindjárt kiszopkodlak, pillanat. Juszki. Yes. Még egy save zone. Nagyon jó. Oh, I love this game. Na, ez meg a dungeonnak a szarja lesz. Are you making plans in case things go south? Or are you planning to leave us? Ez a dungeon, ugye ez volt a izé, ez a kalapos vénfószer. An auction. Acquisition of lot 87. Dejan Siaka.
Szöngyes Trumpet csalás. belonging to Don Ellis. Oké. Há? Oda nem? Jó, ja, mondjuk az egy szekrény lehet, hogy azért nem. Jó, itt most sok minden történt, hát ugye iszonyat király lenne. Várjál meg, itt is van ez a papír. I'm still looking. Hát, ja. Maybe now. Oh. Moore's ambition could have made him one of our own. Instead, we made him our slave. Lol. Oké, tehát akkor ez a Moore, ez igen. Én nem vágtam most ezt eddig a pillanatig. Ő akkor nem volt vámpír, ő csak a vámpíroknak dolgozott. Na gyerekek, hát most ugrik a majom a vízbe. Ki kell kérdezzük az embert. És hát... Somebody slept here. És hát ebből baj What lehet. a mess. Nobody's done the cleaning És in ha nem lesz olyan ages. skillem, ami kell, akkor nekünk reszeltek. Hát... Gyerünk. Mr. Adams. No. This can't be happening. What a nightmare. So much blood. I've got a few questions. I tried to help him. I told him we should call 911. I told him. Ó, bazd. Presence. Ó, jelenléte, bazzeg, megnyugtatom, oda néz. Presence-e, most azonnal nyugtatom. Sir, listen to me. It's all right. Calm down. You're safe and you did the right thing. I did the right thing. Azt a... I need you to answer a few questions for me. I... Yes, of course. What do you want to know? Oké. Na gyerünk. Jöhet. Azt a kurva. Na gyerekek, akkor most mindenki hozza a kis párnát, azt jó éjszakát mindenkinek, mire ezen végigérünk, tudja Did you mindenki know elalszik. Mr. Moore well? Good luck. We weren't friends, if that's what you're asking. But we got to know each Párbeszéd other. végén, ha valaki még itt van és beír egy This egyest, time. az kap egy csokit. He was a creature of habit. Since he worked late, he would often ask me for things at night. A newspaper, És batteries, hátra ice. dőlök inkább. I think he asked me for just about everything. I prided myself on always being able to get what he needed, no matter what time it was. You'd have thought he pretty much lived after dark. Like his clients. Látogatók? Did Mr. Moore have many visitors? For a man with his status, it was nothing surprising. But, well, Yes. his visitors mostly came in the middle of the night. I must admit, that's a little unusual. That's what working for us is like. He told me he had a lot of foreign clients, and he had to juggle different time zones. That's what working from home is like. He had colleagues over for late night meetings, too. But since little June was born, not as many people came around. That was wise. Did he have any enemies that you were aware of? Jó lesz a sör is. No, he was a very respectable man. No bad company or anything. Except for us. Without any disrespect to the deceased, were you aware of any extramarital affairs he may have had? Mr. Moore was a good man. He would never have disrespected his wife or Hát even nem kurvázott contemplated it, magyarul. I'm sure. She could have been okay with it. There were no young women coming and going. That's a very inappropriate question. I don't want to talk about this anymore. Ok. Oké, akkor feleségéről kérdez. Do you know his wife? Mrs. Moore is a model resident.
She always has something nice to say to the staff. And is the first to welcome new neighbors, too. A true lady. Retorika. 40% opponent fó... Na gyerekek! Az a kérdés... 78% és 40% hogy rápussol, akkor viszont elbukom. Tehát most azt akarnám megkérdezni, hogy hűséges volt-e. És ezt most meg fogjuk kérdezni. És persze, hogy a 40% betriggerelt. 50% esély? Tehát kétszer a... Tehát egyszer a 40% győzött, utána 50%-ra megvesztettem. Csak ugye a kettőből egyszer legalább be kellett volna adja. Oké, ezt nem tudtuk meg. Do you know where she is? És elvesztettem a pontot ráadásul érte. She goes there pretty often. Csak ilyenkor én azt nem szeretem, hogy akkor ne azt írjad ki, bazd meg, Game, hogy 40%, hanem akkor írd ki pofátlanul, hogy 80%, hogy rá fog counterelni. És akkor nem nyomok rá. Do you think anyone could have been so angry with her that they could have taken it out on her husband? Tehát a 40-re beadta neki, utána meg következő azért az 50-re meg nekem befélelte. Tehát kétszer az azért nem szép. But not to that point. Okay, jöhet a kis csaj. I imagine the girl left with her mother. Not at all. It was the start of the school year, and Mrs. Moore left 2 weeks ago. I haven't seen her since Monday, when Mr. Moore took her to school on the first day. She must be staying with a friend. Poor little thing. Thank heaven she wasn't here. Oké, a testőrök. Do you know his bodyguards? Az a baj, most 11-ig tudom visszapumpálni a willpower csak. Jack, James and Wu. But you won't hear me singing their praises. Why not? Oh, they're good at strutting around and acting tough when everything is going well. But where were they tonight? Can you tell me that? That was their job, right? They were paid to protect him. Oh, a deduction. What do you mean by acting tough? More than once I overheard them talking to Mr. Moore, like they were his boss. The world upside down. They worked for us, just like your dear Mr. Moore. Okay. I hope they won't find another job anytime soon. Na, és akkor... Tell me about the evening again, please. What happened tonight? Mr. Moore left with his 3 bodyguards earlier in the evening. One of them got in the car, and Mr. Moore came down around midnight. And then? They came back around 2 a.m. Mr. Moore was limping. He was leaning on one of his bodyguards, and... És már az egyik bodyguard hozta, és már ki volt vérezve minden malac. Was he injured? I told him I could call an ambulance or a doctor, but he didn't answer. I went closer to insist, but Wu told me they were in control of the situation, that it was no big deal. They went upstairs, and I saw drops of blood in front of the elevator. I told myself they were being unreasonable. What did those 2 goons know about it? So I called Mr. Moore on the internal line several times. Did he pick up? Not once. So I went upstairs and rang the doorbell, but nobody answered. So I went back down to the front desk and I called you. Na, garázs. The lieutenant told me there was an access to the basement. Yes, using the service elevator through the kitchen. Oh. You need a magnetic pass to Akkor use azt it. elkérném. I gave the spare to your colleagues who wanted to go down there. I still have the original. Yes. Do you want it? Please. Yes. Köszönöm.
Na, a Does Fortress the name Security. Fortress Security mean anything to you? Does it ever? Hard to forget them. Okay. They came out here last year to work on a project for 2 about 2 hétig weeks. dolgoztak a széfházon. And Mrs. Moore had interior designers here just about every season. But this time, the workers showed no respect for the common areas. There were 4 of them, and I can tell you, they made quite a mess. I had to clean up the debris and plaster they left behind them for weeks. Any idea what they were working on? No. I mind my own business. 4 workers here for 2 weeks who left behind loads of debris and plaster. They weren't here for a small project. Bizony, tökéletesen stimmel. Thank you for your statement. You have to find out who did this, officer. Justice needs to be done for him. And for his family. And we need to find out who's messing with us. That's what we're here for. You can count on us. Stick around in case we have more questions. Okay. Na, ez jó volt. Huh. You managed to calm him down? Persze. I thought that would be impossible. Yes, and he was able to answer a few questions. Bizony. Ez mi volt itt? Na várja, oké, akkor most szipolyozzuk a... várja már, itt nem is voltunk még lel. Ja, dehogy nem. Ugye ő a... Ezt ki kéne szívni. Why is the FBI interested in Moore? His name... Meet me there. Of course. Gyere szépen. Hova mentünk most? Na most kell óvatosnak lenni. 5-ig kell mennünk. 5-ig. Dude! Ez 6-os volt. Túléltek. Control Hunt. Control Hunt. És Phlegmatic Resonance. Az jó. Ez az. 2, még egyet kiiszok, akkor utána már jó lesz. Kapunk egy ilyen nagy statot. Very nice. Hát ezt ide behúztuk instant. Jó, és akkor most kell lemenni konyhába. De van még egy safe spotunk elméletileg, szóval azt is ki tudjuk majd szívni. Ja, kaptam vissza egy willpower-t a izé miatt. Na, az jó. De még mindig itt szarul van. Na, itt ez az. Yeah, baby. Fine vintages imported from Europe. Az igen, Moore öcsém. knew how to treat his guests. What the fuck? Wait. Oké, tehát jó, tehát ezt jó, érthető. Jó, és akkor erre. Na gyerekek, itt kell találnunk még kurva sok mindent. De itt nincs semmi. Wet laundry. Mold. It's been here for several days. Már be van penészedve. Napok óta ott van benn. Oké. Ja. Ez az. Na itt a garázs, jó. Can you take a look at the cards, please? I'll run the plates. Hey, mister. You can't go into the parking garage. It's a crime scene. Hát az meg nem látod azt az FBI jelvényt. FBI.
Oh, hi. Officer Norton. They didn't tell me you were coming down. Got something? Wyatt saw Moore leave at 2:25. Wyatt? Várjál, The parking 225. attendant, pot Az nem security jó. guard, pot valet. Anyway, a car that belonged to the victim left in a hurry. 225 Or at kor. least he thought it was Moore, until he found out he got his head cut off. There's skid marks on the ground and signs of a minor accident at the exit. Várjál, akkor meg He se must have halt a really been in a csávó. hurry. Nem halt meg a csávó, az a hulla, az nem ő. Azon is csak a feje. A mór nincs itt. Lehet leléptek. He? What? You said he must have been in a hurry. Ooh. You're saying it was a man. Oh, no. It just slipped out without thinking. It could have been a woman. Do you think it was the murderer? We're not sure of anything at this point. Nem biztos. I've got a few questions. Hello, Butcher úr, csövi. Na, nézzük akkor a szemtanú. Where's the witness? Wyatt? He's in the security booth over there. He's super nice. I don't think you'll need to question him again. Aztán honnan tudod? You mentioned skid marks. Yeah, they're very distinct. They start from his parking space and go all the way to the exit. They clean this place twice a day, so there's no doubt they're fresh. The driver peeled out of here in a hurry. And you said there was an accident near the exit. Tudok neki enni pillanat. Yeah, minor one. Broken headlight, paint marks. He must have had a hard time handling Ó, it. bazd meg. Pillanat, kacok. Egy másodperces vagyok. Jaj. Itt vagyok. Hello, Marci. Na gyerünk, mi van itt? Do we know what kind of car it was? Yeah, we called it in. It's the victim's sports car. Wyatt said there's only the sedan left. Did you find anything else? No, that's it. Since we're still waiting for forensics, we gotta be careful. But you know how it is, right? Okay. Let me know if you have any other questions. Did you find anything? Nothing yet. Ugye itt van az keréknyom, innen rongyót ki. Oda nézze Gizel. Azt a kurva. Ó, hello. A kocsi kulcs. És itt van egy fájl. Hilda's planned for everything. Hilda.
Even her eventual end. Megvan minden. Jaj, de királyság van, nagyon jó. Oké, zsirat. De nincs itt benn más. Hello? Oké. Rendőr nénye. Te mit csinálsz itt, pocak? És van valaki. Az a baj, ki kell szopkodnom majd még azt az embert is, mert hogy az is pont, és azt nem szabad itt hagynunk. Na, itt egy ember. Őt ki lehet szopkodni. Ott meg van patkány is, lol. Ja, ez az izé. Ja. Hát ugye ezt itt inkább nem. Ja, nem olvasom a reportokat, mert 3 oldal per report, úgyhogy... Bazd meg. Oh, dude. What? Azaz. Itt van valaki bent. A kocsiban van valami bent. Oda, menj oda! Dude. Hello, Mr. Bazori. You must be mistaken. I'm Smith, Agent Smith. Yeah, sure. Do I know you? Ezt tudja, hogy ki vagyok. Is it just me, or are you pals with all the cops around here? Let's just say I'm pretty intuitive. You know what I mean. In the years you've been hunting us, you've acquired a hell of a reputation among our kind. I didn't know you would come. I'm not looking for any trouble. I didn't do anything wrong. Just who the hell are you? Me? I'm nobody. The name's Wyatt Alvarez. I was embraced 5 years ago. 5 éve avatták be. A thin blood. Thin blood, az mi? De ez szóró. Years hunting them when Quentin came to Boston. Unfortunately for me, the blood of my sire was already weak. So I can still catch glimpses of the sun, but I don't have actual powers. Lol. Ki az ura? Who created you? His name was Victor, but he died last Ja, hogy ő year. már dead. Do the kindred know you exist? Yeah. I followed the rules, but the prince told me he never wanted to see me again, so I try not to make waves. I try to help out here and there. I'm hoping someone will notice one day, and I'll be allowed to become a true kindred. That's not very likely, if you ask me. I hope it works out for you. I'm doing what I can. Actually, if you could put a word in with the prince, I'd be eternally grateful. I don't get involved in that kind of thing. Of course, obviously. But seeing as how I'm already working for your child, Mr. Underwood, I thought that maybe... You work for Beryl. Oh! Yes, I also work at a red salon, a couple of hours each day. What do you do there, exactly? Cleaning,
Mostly. What are you doing here, then? I thought it was a pretty cushy gig. It leaves me with a lot of spare time, even while I'm on the job. And it also means I can live at night. Okay. Are you involved in what happened up there? Not at all. I swear. I've got a sweet job here. I'd never risk it. Na, mi történt az éjszaka alatt? So what happened? I've got no clue. My shift started at 10 p.m. as usual. The 6th floor attendant left around 11. At midnight, one of Mr. Moore's bodyguards came down to get the car. They were going to a party, apparently. I didn't see them come back. Then around 2:20 or so, one of Mr. Moore's cars went flying out of here. It hit the wall near the exit. Oké, melyik autó? Mert egy ügyes sportkocsiról van szó. Did you recognize the car? Yeah, it was his sports car. The only one like it here. Okay, akkor ezt check out. Did Ki you volt a see who was sofőr? behind the wheel? No, it's got tinted windows. I Sötétítették thought meg. it was Mr. Moore at first. But from what happened upstairs, I doubt it now. De nem, ő se tudja. Hey, were you the one who... You really think if it was me who did it, I'd be standing around here trying to figure out what happened? Idióta. Na, ismerte a Moore-t. What can you tell me about Moore? I saw him a lot. He's the tenant I got to know best because of his working hours. And he was the most generous when it came to maintaining his cars, too. Okay, család. Anything in particular about Mrs. Moore? Yeah, I see her every once in a while. Sometimes I see her with a girl, coming back from vacation. Sure is good they weren't here tonight. Mit tud róla? What makes you say that? Well, Mrs. Moore's car. I haven't seen it in the garage for weeks, and she's the one who took the girl to school. Mr. Moore told me they were on vacation, and he was going to go join them soon. What? Did you see the bodyguards today? James came by earlier this evening to move Mr. Moore's car, but I haven't seen them since. That'll be all for now. At your service, Mr. Bazori. Okay. An old glass bottle taken from the trash. Hopp. Oh, dude. Oh, dude. Yes. Lófasz, nincs itt semmi. Take. Thin Blood Watch. Ha! Találtunk egy felszerelést, lol, figyelj! Add neki. Your opponent cannot focus while you are focusing. Chance of success of disciplines increased by 25 in case of a tie. Wow! Micsoda? The risk of opponent focus increases. De várjál! Ez geci jó. Mert elméletileg ez azt jelenti, hogy ha én fókuszolok, akkor nem tud. Tehát, hogyha én növelem, akkor ez jó lehet. Ezt benagyom. There's nothing in it. Alright. Megvan az első cuccunk, bazeg. Itt mi? Ez mi? Ó, fasz. Okay. Locked. Can't be forced. Hopp. I have to find a way to open it. Oké, ezt ki kell nyitni, mert itt van valami. Can't be forced. I have to find a way to open it. Can't be forced. Jó, egyik se nyílik, hát ez kurva jó, és ráadásul ez kéne nekünk akkor szerint. No.
That's impossible. Ó, dehogy nem, majd mindjárt megoldod, pacok. Even access to the trash is restricted here. Your duty as a security guard. Ez ide be tudunk húzni egy mónit. Igazából az ennyi. Hát itt még kurva sok mindent kéne csinálnunk. Do you know if our backup's on the way? This should take a long time. Aha. Hát igazából itt meg kurvára vissza kell most mennünk. Csajá, de hello. Hello. Vissza, akkor itt most kiszopkodjuk az embert, csak azért, hogy nőjön a pont, vagy az én a skillünk. Itt most én nem látok nagyon mást. Itt... There are bloody prints on these bags. Oh, there are blood stains on the garbage chute. Ezzel mit hagytunk el? Ez a pizzás doboz szimpatik. Hopp, itt meg biztos nem voltam. Ja, dehogy nem. Várjál, ez a kód pura vida, az nem lehet, hogy ez is ilyen telefonos kód? Ja, nem. Itt lesz a safe. Ez mögött. Bassza meg itt tenni, nagyon kár, hogy nem sikerült ez a kiderítés. His poor family. Such a violent crime. Nagyon-nagyon nem jó hír. Where in God's name is forensics? He was decapitated. It was a pretty clean cut. Jó lenne a 2-es deduction ehhez, és akkor itt lehetne tovább haladni. De nincs. Hát kacok, itt az a baj, hogy... I'm gonna throw up! Igazából egy csomó mindent megtudtunk. Az jó. Azt kéne még elérni valahogy, hogy ugye most beviszek egy embert ide, azt tuti. Kiszopkodom. Kontrollba. Ezt. This one. I need to see you there. Okay, sure. Okay, sure. Csak finoman, nem kell sok. Ne legyen overkill. Csinálj ki maxost. Szívjad! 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 Tudod. Zsír. Controlled, ez a talent gained, király. Tehát megkaptuk azt, hogy plusz egy additional hunger eliminated on a controlled hunt. Nagyon jó.
Ez nagyon jó. Jó, akkor ez kész. Csak hát most ugye az a nagy büdös kérdés, hogy hogyan tovább. Mert nekem ott az nincs kész, ez a lenti, tehát hogy azt valaki kéne nyissuk. És nem tudom, meddig lehetne eljutni itt ezzel. Nekem itt még hiányérzetem van. Nem is kicsit. De a legnagyobb hiányérzetem az izével kapcsolatban van. Azzal a rohadt könyvtárszobával itt fönn. Itt olyan, mintha itt még valami nem lenne kész. De hát igazából igazából az objektív az megvan. Ez. Find anything? Nothing of interest. Ha. Are you Lahane? Na. Yes, sir. Agent Smith, was it? Na, gyerünk csak. Yes. Pocok. You were the first person to respond to Baker's call? That's correct, sir. You got here well before your colleagues, didn't you? Oh, that. Igen. Ó, baby. Na, gyerekek. Akkor most it's on. 92% success, és csak 15, hogy fókuszol. De elméletileg nem is tud, mert én is fókuszoltam. Yes. Yeah, I was in the neighborhood and... That doesn't sound right. No, If it took you 5 minutes to get here, you were already on your way. Your being here is no accident. Mr. Bazori. Wait, Ez is tudja a nevem! What are you playing at? Oké, ez is vámpír. Oh, I beg your pardon? Don't mess with me. Ez is tudja, hogy ki Who are vagyok. you? Calm down, Mr. Bazori. I meant no disrespect. I work for the council. Tanácsnak dolgozik. Why would the council have sent her without warning me? Most of the time, they send me to clean up. Are you behind this? No, I got here after it happened. Let's see how much she knows. All right. Na What have you nézzük. found? De jó, hogy I'm a little visszajöttünk még. embarrassed. I'm not really allowed to talk about my mission. Ussolyász, pofázzál, pocok. Jaj, dominét! Hogy lehet 30% success? Kérlek, add be! Tesz meg az anyád! I don't have time for this. Give me what you have. Like I said, Mr. Bazori, I'm here on behalf of the council. You know as well as I do that if you don't know about it already, you're not supposed to. Think very carefully about what you're going to say, Lane. I'll ask you one more time. What are you doing here? Úristen! You're putting me in an awkward position. De bazd meg, nem maradt pontom, dude! Föl kell használnunk mindent! Mindent! Azt is! Ez az! Az mi? Increase your technology. Ez az. Oké, most van 7 pontunk. 7. Erre egyet ráhúzok. Nem, annyit nem. Ez a... 5 pontba kerül. De most nézd meg ezt is, hogy 80... Hát ez nem jó így. Na most a threaten her az rekt. Bazd meg, Mónika. Most az a gond, hogy... Tehát, hogy... Ha most megfenyegetem, az biztos, hogy egy miss lesz. De muszáj így, mert tehát ennyi pontot nem tudok beáldozni most. Do you really want to die today?
Sir, I'm just obeying orders. If I have to die for my mission, so be it. Most. I've rarely seen such a stubborn kind. Nem lesz elég pont I'm ez. not just a blood pouch. I don't know what's going on, but I really don't have time to lose. What do you... You can be sure I'll report this to both the Council and the Prince. No, please. I don't have a choice. I beg you. I'm only following orders. If you complain about me, I'm done for. Promise me you won't tell anyone about it. Please. I've always been a loyal servant of the Council. I'm risking my life. De skacok. De ez egy fasság. Tehát most ezzel 2 pontot elbaszok. Ez 6 pont. Nem fogok tudni csinálni semmit. Nothing. Enough groveling. I'll decide when the time comes. But don't push your luck. Van. What did the Council ask you to do? I was told to come get more and some files. I did as I was told. I never ask questions. Fine. If we've both got to be here, we might as well work together. Ha nem olyat kapunk, ami tehát hogyha vérbe kerül valami, akkor meg vagyunk, ha nem, akkor esélytelen. Then I went through his office. It looks like someone has already cleaned it up. I didn't find anything. I'm working on the bookshelf in this hallway, and I found mondjuk, something egy talentet kaptunk legalább. A file on the domain's finances the Council would rather not see end up in the police's hands. Give it to me. I must return to the Bazd meg, court ezt sem tonight. fogja odaadni. There's no need, sir. I have to destroy them. Tud, eddig az összes kibaszott kis százalékost megszopattad. Most ezt beadod, bassz meg, érted? Ezt most beadod. Most. Ezt most beadod. Beadod. Dehogy adja be. Quit stalling, Lahane. Give me the files. I'm sorry. I can't. Last chance, igen. Mit csinálják az 1 ponttal? És ugye ezek meg elméletileg alapból mind szopások. Listen, have you thought about what you want? Az összes Your többi az career. fixen lose. I know how to stay in my place. I can't think. I must obey my master. És no most matter the ezért fogok cost. kapni kurva nagy Sorry. negatív perket. I've got orders, Mr. Bazori. Lieutenant, over here. What is it, Lane? I just found these files. We need to take them to the Financial Crimes Unit. Come with me to the elevator, and I'll show you, sir. Hopp! You can go, Lieutenant. All right, Smith. Ez az! See you later. Na mi van, presence? Riherongy! Well now, it's just the two of us. That was clever, but I think you're going to regret it. No, wait. Yes. Sir. Give me the file. Okay, okay. Here you go. I tire of this little game. Your mission is to answer my questions if you want to keep on climbing the food chain. Understood? Yes, sir. Na, ezt már Tell me szeretem. exactly what they asked you to do. I got a message at 2:20 telling me to go to this address. I was supposed to pick up more and some financial documents. After that, I was supposed to Most wait for azonnal further étkeznünk instructions. kell. Jaj, ne! Bazd meg, csutkán van a izém! Nem bírok többet kikanalazni belőle. Ekkora büdös rohadik ez a játék. Egy pillanat nem lehetne, hogy adsz 1 percet és elmegyek, megzabálok 2 patkányt, meg egy közkatonát, és már is érkezem?
Yep. Egyébként meg 40%-os lenne, hogy úgy is buknám. Well? I hope I'm not going to have any trouble. Dude. Jó, fejezze be. Do what you have to do. I'll talk to the prince about it later. Inkább, mint hogy menjen el. Nehogy az legyen, hogy valami fontos misszió volt. 3 kaptam ezért a dialógizére varnak. Na, oké, akkor most azonnal kell nekem egy Mónika. Kurva gyorsan lefele, gyerekek, mert ebbi baj lesz. 12, ugye 7-et tudok lefaragni, már villog, bazd meg. Jó, ez viszont jó volt, mert ugye most az a helyzet, hogy kaptunk. Megvan a brút. Azért ezek fognak kelleni. Ez is, ez az nagyon jó. Straightnek megkaptunk. Szent meggyőződésében kaptam egy olyat, hogy eloquent. Vagy az talent volt? Ja, itt kaptuk meg ezt. Jó. Akkor az nem trait volt, jó. Semmi. És ugye ennek az egésznek, tehát jó van megcsinálva a game, mert rohadtul nem engedi. Tehát ugye a Councilba azért sokkal nagyobb esélyed volt így a vinekre. Így gyakorlatilag egyszerűen nem tudsz úgy fejleszteni itt az elején, hogy ezeket megcsináld, mert meg lehetne, hogyha most ezt újraizélném, és az egészet átalakítanám úgy, hogy csak azokra rakni, amit használ, mert most már látom, hogy mit használ, ebben a questben. Következőben már biztos nem ezt fogja. Tehát azt tuti, hogy a dominate az kell. Tehát ez 1000%. Ez nagyon fontos. Ez is kell, meg tehát ezeket kell húzni. Viszont így az alap párbeszédes izékre nem fog maradni lófasz se. Na, hol van ez a pocok? Hello. Come to daddy. Right on. Úgy, bizony. Szívd ki! Ez maxosan kell. Most maxosan kell. Leér, él és virul. Zsír. Ez az. Na, így ez mindjárt rendben van. Hát az a baj ugye, hogy tehát itt ebbe valami van. Can't be forced. Tehát ebbe valami van. No. Ugye ez az, ami a konyhából lejött ide, ez a garbage lófasz. Tehát itt valamit ide bedobtak, mégpedig elmondom én, hogy mit? A fejet. Tehát itt van a fej. A kérdés az, hogy ezt hogy nyissam ki. Very big question. És a másik kérdés, hogy akkor mi fog történni, hogyha én itt a Mónikák előtt bezaválok egy patkányt. I won't stoop that low. Hogy ért? Even starving, I wouldn't touch that. Nem, ő nem. Jó van, bazd meg. Hát figyelj már, Móni, kéne nekem valami szemétnyitó, nincs nálad? Did you want something else? Unlock the dumpsters! What's in the trunk of his car? Hey, what kind of cooks have you got in your trunk? Oh, I see you found my little treats. Again? I haven't got much there. There have been a lot of orders lately. I must still have some of that rust elixir left. Okay. How do you open the dumpsters in the garbage room? What dumpster? The dump... Are you toying with me? No, but
The cops already looked. There's nothing there. Open it. Mr. Missouri, I promise you won't find anything there. And I can't open it anyway. It's for staff only. Why do you want to go through the trash anyway? Dude! Várjál! There were some traces of blood on the garbage chute in the kitchen upstairs. Somebody tossed something, and I want to know what it was. Oh, that's why. I understand. Listen, we're just gonna forget this conversation ever happened, and... Excuse me? You didn't just try to corrupt my memories, did you? Oh, no. I'm so sorry, Mr. Missouri. I shouldn't have. I know. How can I make it up to you? Dude. Nincs elég pontom rá! Ez lose. Before I get really angry, do you want to tell me what the hell is going on? I'm scared, Mr. Missouri. Scared of what you're gonna think when you see what I've been doing in there. I didn't mean any disrespect. You're not doing a very good job. Get a grip, man. Yes. Yes, Mr. Missouri. Open it now. Just promise me you won't touch anything. Some of my stuff is in there. Please, don't touch it. I give you my word that I won't touch anything. That's the best I can do. The problem is, there's nothing binding you. If I open the door, what's to stop you from helping yourself? Dude! I've already wasted enough time with you. I can't just open the door for you like that. Vége. I really can't. Really? You've got to understand. I can't let you see what's inside. I was really hoping we'd come to an understanding. I'm sorry, Mr. Missouri. What? A csajjal nem kellett volna, akkor ez egy easy win lett volna. Hát... An old glass bottle. Tehát 2-0-ról indultunk. Utána megint volt egy 50%-os winem. És arra még elméletileg, várjál, tehát arra elméletileg, ugye mi volt ez? Persuasion volt. Az is itt 2-es. Tehát... Akkor írd ki, hogy 5. Nekem csak ez az egy, tehát hogy... De ne írd ki, hogy 50, bazd meg. Mert az 50%-ból eddig volt 10, és mind a 10 lose volt. Damn it. He played me for a fool. Bezony. Hát ugye az a gond itt, bazd meg, tehát hogy gyakorlatilag arról van szó, de látjátok, hogy egy párbeszédet tudok lejátszani abból a kék pontból. Egyetlen egyet. Egyet. És úgy egyet meg tudok nyerni. És utána vége. És ráadásul ugye telibe csutkára lootoltam az egész pályát, és találtunk 2 olyat, ami 2-t adott. Tehát, hogy egyszerűen 0. Tehát egyet tudok magyarul megcsinálni. És ez ugye direkt van így megcsinálva, hogy egyet enged nagyjából, vagy hogyha veled van a faszmák faktor, akkor 2-t. De ez a harmadik volt, tehát hogy... És ráadásul jó kiszopatott a game, mert ugye úgy indult az egész, hogy 2-0. 2-0 nekem. És utána meg lófütty. És ott volt az 50%, tehát már ott tartottunk, hogy azt mondta az ember, hogy ígérjen meg, hogy semmit nem fogok megnézni, és kinyitja. Tehát itt voltunk.
És utána jött az 50% chance win, és onnantól fix lose. Úgyhogy nem lehetett már mit csinálni. Ezek olyan idegesítő izék, bazd meg benne. Fasz ki van. Erre azt írja, hogy 20% chance, akkor most nem pofázok. Akkor azt mondom, hogy nem jött be, mert 20% volt. De ezek az 50-ek, ezek nem 50-ek. Ha 50 lenne, akkor az egyik bejött volna már ennyiből. 50 a nagy... Na, Luszika. Ennyi 50 már nincsen. Ez borzasztóan idegesítő. 50. Már faszát. Sorry, Smith, but I've got work to do. Na mindegy, egy csomó mindenünk fejlődött igazából, úgyhogy nem rossz. Csak... The victim lost a lot of blood. De ezért nem enged semmit, nem engedte izét sem, mert ott is pont volt egy 50% a csajnál, ahol az egész elmurdelt. That's not a good sign. Most itt megint volt a végén egy 50%. Hát, shit, I've got what I need. Szevasz. Igazából. Főquest már meg volt egy órával ezelőtt. Let's go back to the prince. Mindegy. Na vágod? Tehát itt most az van, hogyha ugye a csajjal megvan, akkor a hidden apartment van meg, amit ugye mondtam is, hogy van, a titkos szoba. És az a telefon, az nem. És azt miért nem írja ki, hogy a dumpster. Ott lehet, hogy nem is lett volna tényleg semmi. Mindegy, figyeljetek, nagyon sok minden megvan. Most nyilván 85 XP az nagyon jó. Az nagyon jó. Az nagyon-nagyon jó. Ez így stabil. Ez most így följött egy kicsit ez az ember. Oké. Ezzel ki vagyok békülve. Na, nekem ő tetszik a legjobban, ez a Leisa, úgyhogy őt kell maxosra húzni, amennyire csak tudjuk. Ugye ez a látócsaj. Úgyhogy ezzel ne legyen baj. Azt a csávót leszarom. Ezzel majd lesz, ami lesz. Ezt az is látod? Na, ugye a faszinak itt 20 pontja volt az előzőből, annyira szarul sikerült, mert ugye nem fejlesztettünk semmi olyanra, amire kell. Most a csajnak itt van 80. És már ő neki már van ez erre is fejlesztve. Oké, dominate, és az obfuscate van, és... Hey, what? Ugye most itt... Tehát ezzel már az előző pályán meg tudtuk volna nézni azokat a dolgokat. Cloak. Doppelganger, ez nem kell. Hát erre a dominétre kéne egyet raknunk még. Bár ő ilyen kis csendes, és ez ugye 45 pontot elvinne. Ami neki a mentálja 3-as már, látjátok? Na várjál! Tehát ő... De 30 pont? Dude. Jó, mindegy, erre kell raknunk egy... Várjál, psychology... Nincs ennyi pont a fődön. Oh, man!
Oké, így. Na most ő neki akkor... Jó. És ő neki ez geci magas, úgyhogy ha táj van, tehát hogyha döntetlen van, akkor nekem mínusz fókusz koszt, és 60% alapból nyerek. Az a baj, hogy itt nagyon kéne, csak az a gáz, hogy ugye ez is kettesre, meg ez is kettesre kéne, és egy csomó párbeszéd is lesz, és a deduction meg education 60 pontért az nem biztos, hogy megéri nekem. Mert itt ugye tehát ezt meg ezt már csak azért raktam, mert erre már nem tudok, mert ez így csak 20 pont, tehát hogyha ezt meg ezt leminuszolom, akkor ez csak 20 pont, de erre biztos, hogy kell egy. Meg erre is. Mert az egyesen nem fogok nyerni semmit. Mert mindenkinek 3-as. És ugye az volt a baj eddig is, hogy nem voltak ezen pontok, és hogy abszolút nem is tudtam semmilyen párbeszéd ablakot kinyitni. Hát bazd meg, nem tudom. De most várjál, legyünk tényszerűek, most a deduction-nel... Kurva gyorsan, mielőtt meggondolom magam. Mom, have you ever been here before? No, this place is a rental pumpkin. It was just for the party. Oh. Do you know what happened? No. That's what we are here to find out. But we have to be very careful. Do you remember our rules for when we go out? Yes. I become invisible and don't touch anything. That's a big girl attitude. You can walk around as long as you don't stray too far. And if there's any sign of trouble, I wait for you outside? That's it. We make a great team, Sweet Fangs. The police are here. Shit. Gyerekek, ebből kurva nagy baj lesz, mennek még annyi beszélgető szkíja sincs, mint a másiknak. No wandering off. Yes, Mom. I'm a big girl. Ott berongyult. Na, C-szünet kacok gyorsan, aztán akkor mindenki borzsolja Mária füzért, mert ebből baj lesz. Egy perc szünet. Yeah, we're all gonna need breaks and breathers. I've never seen anything like it, have you? I've had to exhume a few old bodies over the years, but I never thought I'd stumble across a cemetery full of them in an apartment downtown. It's overkill. Oh, the stench. Traffic control is looking pretty good right now.
taking forever. Na, itt is vagyok. Ugye az a kurva érdekes, most így visszatérve a csávóra az előző körbe, hogy ugye ő neki az volt írva, hogy ezzel a megfélemlítéssel dolgozik, úgy alapvetően azért raktam rá neki 2. Na most a csávóval 2 teljes pályát lementünk már. Tudjátok, hogy mennyi intimidation párbeszéd ablaka volt? Egészen pontosan? Tehát nagyon bonyolult kiszámolni, úgy, mert deriválni kell hozzá. 0, bazd meg! Egy se volt neki. We're not gonna be done for a while. Ez jó kezdődik. Hát így viszont itt is van egy... Szerintetek beengednek? Csak beengednek. Stop! You can't come through here. Hi, I live in the building and I was told to come give a statement. You need to go down to the precinct to give your statement, ma'am. Only law enforcement is allowed here. Oh, I hadn't understood that. Thank you. Have a pleasant evening. There's no way I'm gonna get access if I'm not one of them. Obfuscate. Remek, tehát az obfuscate fog kelleni ide, és nekünk azon 1 van. Jó lesz. Mask of the Thousand Faces. De nekem nincs meg ez. Oké, vagy... Ja, de megvan! Ja, hogy ezt most kaptuk meg, oké. Jó, tehát akkor őket le kell kopizni, várja, kopi uniformozok. Great. Now I just need to find a secluded spot. Ez az. És... Control. This should do the trick. LOL. Szerintetek? Sorry, but we got a full house. Office is tripping over each other already. Only forensics is allowed in the crime scene. And the feds, of course. No sweat. It was just in case you needed help. I should find a uniform I can use to get in. Dude, nem bírok bemenni ezzel se, bazd meg. We can't let you through. We've got orders. Na várjál már, Mónika. Nincs itt valami öltözék? De várjál. Nekem van ilyenem is. This isn't rocket science. Keep it simple. I'll update the guys. You're taking over the investigation, and we'll put all the stabbing victims in crates and send them out to the balcony. Exactly. Do you have any idea what happened? It's gotta be some kind of cult, right? At the moment, we're more inclined to think it's a terrorist organization. Oké, az van, hogy hát nem tudom, hogy... Homicide officer. Richard, he sensed me. He's here. But something's wrong. Baj van. És már egyszer használtuk, úgyhogy... Na, most már bemehetek? Hello. Good evening, officer. Gentlemen. Na, ezt már szeretem. All these bodies. What the hell happened? Body bags. What could that mean? Jó van, bejutottunk. Minden fasza. Azt mondja, what could that mean? Body bags. What could that mean? Na szerinted mit jelent le is? Hello. I just got here. Can you fill me in? I've never seen anything like it. It's a real bloodbath in there. Do we know what happened? Captain Paulson thinks it looks like some kind of goddamn cult. But I've heard the feds talking about terrorists.
Deduction! Ott van! Ebből elég lett volna az 1-es természetesen. The feds are here already? They showed up the minute we got here. We didn't even get a chance to see everything. How'd they get here so fast? They know who did it, obviously. Do you really think it's terrorists? It's weird, but hey, it could be. There are guys who are burned to a crisp, dismembered, beaten to a pulp. With those guys, you can expect anything these days. What do we know about all these bodies? Those are the ones we can take down already. The ones that were stabbed in the chest need to be put in crates and moved to the balcony. The feds will process them. We are not allowed to touch them. Stabbed how? Looks like some kind of sacrifice. Szíve lettek szúrva a vámpír volt, ugye? But if you want to make yourself useful, go see Paulson. Okay. Where is he? You just missed him. He just Ja, ő went volt to az, aki bement hátul az ajtón. Okay, thanks. I'm gonna take a look around. Okay, csöcskeks. Jó, majd ebből tudunk táplálkozni. Még nem kell. Ugye ezt is itt jó ki kell majd várni. Hát. Babylon úr, jó napot! There's so much blood. Beastly Urges +2. Oh no. I sense you're losing control. It's all this blood. I need to focus. Mom, are you feeling all right? Ozzy! Nyugtass Don't meg. worry about me, The Pumpkin. Beast. Mom, please? I'm going to be sick. All this blood, it feels so strong. Meg fogok őrülni ettől. No miss She allowed. feels as bad as I do. I want to leave, Mom. I'm scared. Gyerekek. Faszát. És bassz meg, mennyit el fogunk itt baszni. 58! Ha? De? Na várjál. A gyereknek is megy föl a izéje. És kacok, kurva nagy botrány lesz ebből. Ez 60% chance-ünk van. Nem tudok mit csinálni. Ezt vagy ez bejön, vagy szoppantyú van. 60% uraim. De mi értelme van? De mi értelme van ennek? Ebben nincs win ebbe a kockában, mert nem volt még soha. Then why don't we just leave? Because Hazel Hát asked de me to no do miss this. allowed. I like Hazel. She lets me come with you. But there are too many people here. And they're all torn and broken. We have no choice. Can't you feel all that blood everywhere? Are we going to be hungry like this the whole time? We'll figure something out. Say, I was thinking, we haven't played a game together in ages. I know. I miss our games. Why don't you think up a riddle for Mom to solve? Okay. De ez olyan hülyeség, gyerekek. Tehát, és érted, az összes skillem arra fog adni plusz 10% chance, meg izék, de hogy elbaszhatott velem a játék 3 kurva fontos kék pontot, no misses izével, és 60%-ra úgy adta be a failert, hogy előtte volt 4-50%-osunk, és az is mind fail volt. Most már számolom, hogy mennyi. Kíváncsi vagyok, hogy mikor lesz egyszer win. We're off to a good start. És ez egyébként kurvára idegesítő ebbe a gamebe így. Tehát én értem, hogy százalék alapú az egész, de bazd meg, legyen meg kicsit fair. Hát hányat nyomtunk? 2 órája ezzel a szarra játszok, és még nem volt benne fél, vagy nem volt benne nem fél. Az összes kibaszott lehetőség, ami volt százalékos chance, az mind lose volt. Az összes. Faszom.
kinds were killed here. És nem 10%-os chance. Mindegy, nem töltöm vissza, mert lehetne, de nem fogom visszatölteni, mert akkor az egésznek semmit értelme nem lesz onnantól. Csak játék, tehát hogyha százalékos gémet csináltok, akkor néha a százalék az jöjjön be. Nem kell mindig, csak egyszer-egyszer úgy adja a playernek egy kis sikerélményt, hogy valamit bead. Érted? And not just one. Blood. Ehhez 3-as auspex kéne. Hát persze, apádnak a faszát. 3-as. Honnan, hülye gyerek? Nincs annyi pont a földön. I recognize it. Maybe I'll find something I can play it with. A floppy disk. Another relic. What could be on it? It could be important. Tehát csak szólok, hogy a 3-as auspexhez 65 pont kéne a fejlesztésére, csak arra az egyre. Hogy ezt itt meg tudjuk nézni. Bizony. I'll stay here, Mom. Jó van, maradja. All right, guys. Listen up. The feds are taking over the investigation. So don't touch a thing. Put all the stiffs with stakes through their hearts out on the balcony. Van 100%. 3-as volt a pszichológián, vágott 3-as. Level 3-as és 5-ös a max. Shit. I have to find Richard and fast. Jó, anyádat. There's a note. I wonder what surprise Jara had in store for him. Ballistics should be here soon. Na, ez az. Deduction. Burn marks. Incendiary bullets. Really? Someone's hunting vampires. Incendiary bullets, lol. Na ez jó volt. Looks like it was made by a shotgun blast. And we're not talking 12 gauge, but something bigger. Hát tüzes lövedékes sotival lőtték a vámpírok. No survivors. Jó, hangzik. Jeez. Talk about overkill. Judging by what's left, that used to be a vessel. Torn to shreds by bullets. Traces of cocaine. Yo. I guess it was that kind of party. Ez meg komolyan mondom. Ez most nagyon főtriggeres, kacok, sorry, de... Ez most már kurvára a nem fair kategória. Nem szoktam ezért visítozni, de ez 2 óra alatt az összes fixen lose volt, ez most már egy kicsit itt sok. Följövünk erre először. So, a reinforced container. A photocopier and some that office locks supplies. from the outside. No corpses anywhere? Not commonly used to It's the store only mortal room bodies. without a body. But it sure smells like death in here. Yeah, makes our morgue smell like a flower shop. Did you get a look at what they took out to the balcony? Hopp. No, everything is boxed up. Even the chief has no idea what they're Na végre! An illusion to conceal the door. Ez az, bazd meg. Wow, what the hell happened here? Gyerekek, nem hiszitek el, de valamit ki tudtam nyitni. Ezt nem That hiszed el. sounds like Richard. Preparing vessels with injections. A donor, shop full of lead. Education. She's wearing a Red Salon vessel's uniform. I remember now. Retracted pupils. Even though she's dead. Na ez az igazi nyomozó emberkénk. Oké, ez megint 2-be kerül, nem baj, mert utána Even szopkodunk. dead, I feel a righteous rage.
Only Richard's work on donors makes that possible. She's been completely drained. Teljesen ki van szopkodva. Most kell egy izé. De zsír. He's dead. With gear like that, he's gotta be one of the men who hit us. SAD. They even gave themselves a Special Efforts Division. Name. Aha. A Vampire Hunterek. There's been blood in this glass. I never understood wasting vessels like that. Törpe? Now what are you up to, Sugarfangs? Oh shit. Help me. Most, hogyha ez izé vérfog kell lenni, és nekem nincs. Somebody there? Stay where you are, honey. Leisha, help me. Oh. That's Richard's servant. Natasha, keep your voice down. There are still people here. Shit. You don't look so good. Ez is kapta. Na, akkor kérdezősködjünk. 2 bloodot tudok felhasználni, nem jó ír. We hid in here. Bakker. I was with a vessel that Richard had prepared for the evening. Carmen. I was able to conceal the door behind us, but it was too late for Carmen. We were followed. But I got that son of a bitch. Ő ki tudta nyírni. Did you see what went down here? Hello. I was in the living room. There was a wall of fire on the balcony. With flamethrowers from the roof. Az igen. Blew out all the walls. It came from all sides. They know who we are. They were shouting out numbers, checking off a list. Were they looking for us? Yes, they were. They know how to identify us. Miley, have you seen her? She was... yeah. Went out to smoke. I... Take it slowly. Do you know where Richard was? In a big bedroom. Listen, the police and the feds are still here. Just hang in there until they leave and... Oh. It's too late. Richard will be proud of you. Mom? Yes, Pumpkin. It's all right. Oh, it's worse than I thought. But Hazel will be able to get us out of here. Okay. Take. Itt sok cucc van. Oké, ez van kettő visszatöltősünk, ez nagyon-nagyon fontos. És itt semmi nincs. Az... baba. Ah, shit. Várjál, csak őnek itt a kezén nincs valami teljesen véletlenül? Nem. Nope. Őt mindent megnéztünk. Oh! Ez most mindennél többet ért, ez a szoba. Mert most azonnal... Az mi? Lockpickes túl. Zsír.
Erre majd hozom is be az embert. A minutumba. Te az vagy? Nem? Ő ki? Why don't you ask the captain? Pussolja. Pocok. Oké, ő az. Gyere! Ó, van itt. Ez az. Follow me. It will take a minute. All right. Yes, it will. Re, Grabowski úr, re. Ez 7-esre kell kiszopkodni. Remélem, hogy ugyanúgy megy a csúszkája, mint a többinek. Na várjál, ez most mi meghat? Tehát, de gyerekek, már rég elengedtem. Akkor, és az meg tényleg más volt neki. Mindegy, nem baj, öltünk. The body will be found eventually. Szóval ez kurva érdekes volt, mert már régen elengedtem az F-et, és a vonal így ment tovább. Én egyre inkább nem értem, hogy mi történik itt amúgy. Tehát ez most megint olyan volt, mint egy játék úgy döntött volna, hogy már pedig ez most megdöglik. Tehát ezt azért nehéz elkúrni, mert megcsináltuk ezt is már 10-szer. És ez a vonal, ez most így ott végig folyt. Az elengedés után végig folyt a vonal. Én nem tudom, skacok, ez engem most nagyon-nagyon fölkúrt már. Smells burnt. Dust. No. Smells like burnt leather. Persze, persze, a kurva anyádat. Ashes. LR3. There was a container here earlier. Na várj itt, viszont ő neki, ugye most akkor úgy van. Ugye a suspicion az osztódik a 3 kari fele, azt most úgy írták. Ez 17, ez lófasz. És talentnél pedig ugye most a Beastly Hunt, itt mit ad? Ez érthetetlen számomra, skacok. Tehát ez a halál, hogy ez meghalt, Sorry, ez... only forensics can go in there. Ez nagyon-nagyon érthetetlen volt. Ezt most már a szívem szerint tényleg bazd meg kurvára ezt ennyit csinálnék, hogy restart misszió. Tehát itt, amit csinál a játék most velem, ez most már... Még egy ilyen történik, akkor viszont most már tényleg rezet. Mint az állat. There's been wine in this glass. And there's a trace of lipstick. Cherry lip gloss? Yuck. Ezt is felhasználja. Na kisanyám, te most jössz, és akkor most megnézzük, hogy működik a játék, jó? Mit szólsz? Of course. Na nézzük. Már elengedem a 6-nál, tehát hogy ez van. És látod most 7-nél mennyi maradt? A harmada megmaradt. És ugyanúgy 7-et, mint az előbb. Hello, Visi, csevi. Oké, és itt még egyet tudunk majd szopkodni. Ilyen 3-as save zone, az jó. Ja, de várj, ez a legeleje. Ó. Stabil. És még majd itt is lesz egy ember. It's taking forever. Ez így most jó. Ó, aha. A glass of wine with traces of cherry-flavored lip gloss. Same smell as the broken glass in the living room. Várj, ez nagyon jó, mert el tudunk jönni erre. Csak ez valószínű bevezet abba a szobában, amit már megtaláltunk. Ez igen.
És itt most semmi extra azért nincs, mi? Hát, hogy ez... Kindred were toasting here. Remek. Oké. Akkor van még egy nyomunk, az meg ez. Ami arra vezet ki, hogy megnézzük, ez a zsákutca, mi? Ez már vacsor. What's going on? I can sense your hunger. What's going on? Semmi, minden jó. Shit. És remélem megint nem kell megnyugtatni a gyereket. Mom, are you okay? Minden jó, kettes. Minden jó. Sem. Weird too. We've already had that talk, Halsey, my love. Don't look at it. So, have you come up with another riddle for me? Yes, I've got one. I'm listening. It's not too hard, is it? No. Riddle me this. I fear the sun more than anything, and the mortals have been fighting me since forever. If they catch me, they keep me in a box. Who am I? Hát most ugye gondolom, hogy a vámpíra gondol. Hát most nem fogom ledominítani a gyereket. Mert ide 58% ezért az fixen lose. Mondd el még egyszer, pocok. Can you repeat that, Sugar Fangs? I fear the sun more than anything, and the mortals have been fighting me since forever. If they catch me, they keep me in a box. Who am I? I know. Ja, hogy akkor itt van a izé. Várj, akkor... Várj, mit mondod, hogy az emberek harcolnak vele az is. Lehet, hogy ez a halál, nem? Az mondja, hogy a fél a naptól. Hát ez a Kindred lesz. De nem, a halál lesz. Mert beteszik őket egy dobozba, nem? That's an easy one. It's death. The vessel's put it in a box, in the dark. You were overthinking it, Mom. That's not it. Overthinking? Really? You are a clever girl. Hát de akkor mi a faszom, ha nem az? Death, then. It's the cold. It's kept in the fridge, and the vessels don't like it. That's a pretty good one, don't you think? De hát ez a játék, ez egy kibaszás az egész. You were so right. I was way off. Halsey schoolers, one more point. And 0 for Mom. But I haven't said my last word. I'm not giving up. Are you feeling funny too? Ó, Isten, gyerekek. Hungry? Hideg, mert beteszik a hűtőbe a kaját. Let's just keep playing. The hunger. It's too strong. Damn it. Kíváncsi lennék, hogyha a kódot nyomtam volna, akkor meg azt mondja a gyerek, hogy nem, silly mommy, no, it's the death, it was an easy one. Isten, várja. Psychometry. Jöhet. I'll join you out on the balcony. Don't cry. People's gonna kill me. Idiot. These vessels can't hold their liquor. They've gone from giddy to drunk in less than an hour. Hazel's gonna kill me. She lent it to me for the party. Wait, try using soap. It's better than nothing. I'm covered too. It won't come off. Miley, don't cry. I'll ask one of my servants to take care of it, alright? Okay, thanks. I'm going to go finish my cigar outside. I'm too nervous. Good idea. If that will help you relax, I'll join you out on the balcony. Miley, I'm on the right track.
A cigar. Cigar. Read. Riley was supposed to speak. Or rather, flatter Hazel. Nem tudom elrakni? Ez az. Suspicious item removed. Somebody spilled wine on this bag. De ezt is betrekkelem, mert igazából úgy még jók vagyunk. És még ugye ezt is tudnánk trekkelni. Lavender soap. Mindegy, anélkül is megtaláljuk, hogy már 6-os, így most már csak carefully. Code! Mi code? De szaros. Can someone come and bag a briefcase in the kitchen? A briefcase? Bazd meg, itt még van egy ekkora zóna, hülye vagy. Jézus Isten! Ó, dude. Várjál, Mónika, ebbi baj lesz. There should be a body here. Ez a There's a code on KI-2-es. the ground. Így It's labad. the code for a body they must have picked up. Jó. Pinot Pinot Noir. Noir. I think I used to like this wine. Én nem szerettem. Hopp. Hello, A pot. vessel. Mi van a kezecskédben? A bracelet. No, that's a broken handcuff. Aha. 7, 2, 4, 6. Ötöt, 9, 3. Given how upscale the place is, I'm sure it was a question of cost. 6, 1, 5, 9. Jason. Wait, what? Na várjál! Ez a telefonkód a másik karihoz? Can be. A bracelet. No, that's a broken handcuff. Talán nincs más. Blood Watch. Oké, megkaptuk ugyanazt, mint a másikkal. És csak így felszereltem. Oké, ez így jó lesz. Tehát most az ugye opponent cannot focus while you are focusing, chance of success. Discipline. Igen, és oké, 25%. Jó lesz. Ezzel is találtunk egy ugyanolyat. Érdekes. It's unbelievable how much stuff there's still left to A briefcase. 6-1-5-2. What is it? It's a small Ez a suitcase. Jason We put Moore. important papers in, Pumpkin. There's a name engraved on it. Oké. 6-1-5-9 a kód. That rings a bell. Ó, a technológiával ki tudnánk, de nem fogom. Of course. 6-1-5-9. Let's Nice. see what's in it. Ez az. Ez a mine. Ez lesz a másik Supplier nagy quest. invoices, client files. Számlák. Na, a Beryl All in barrel faszikámnak under its izéje. name. Mehet. Take it. Better not leave that here. Otherwise they'll trace it back to us. Megvan ez, jó, ez nagyon jó. Pocok, minden jó? It's too high. I can't reach them. Aha. What do we have here? Na Tons of kezdődik. evidence. Do you know if the team from Forensics LPU has shown up yet? No, I don't. And either the processed the briefcase I found, and the invoice that was with it. An invoice? Yeah, for some glass tubes. Address to some Hát ezt csak warehouse leverjük over már, on nem? Sellers Street. Shit. There's a red salon in that district. We've got to hand it all over to the feds. I can do it. I already gave them the address. They'll probably send a team to investigate when they're done here. I've got to warn Hazel.
fassa. Ugye már pocok. Várjál? That stench. Hogy érted? Befingott a kutya. Don't break anything. The owner's gonna be thrilled. Mi lesz a vacsi? Hát jó kérdés. Kopi... Mi? Hát itt kettő megint tudunk. Deduction, access No trace of damage. explosives. One of ours must have gone through it. Maybe trying to escape? Jó, várjál. Azt mondja, reveal psychomat. Ezt megnézzük. Az a baj, meg kell nézni ezeket az első végigjátszást, tehát muszáj minden ilyet megcsekkolni. Unit 5, be careful. Target headed for the hallway. Copy that. We... És jön le. Unit 5, do you copy? Unit 3, go! Az a Beryl volt, nem? Base, target 49, immobilized. I repeat, target 49, immobilized at 048. Aha. Hát ez remek volt. Hát most ugye ezt most kopiznom kell. You can't come through here. Sorry. I haven't finished collecting evidence. És itt ugye ezt megnéztük. The wall was literally blown apart. És most megint 10-es a hunger, bazd meg. Szóval... És kell találnom egy nyomorútat. Itt fő lehet zabálni. És itt még ki is lehet menni, vágod? Várjátok, itt volt egy ember még itt. Ott. Az. Már viszem is. Te is mindig arra szoktál. Come with me over there. Right away. Ezzel most nagyon kell figyelnünk, mert nem akarom megülni, ennek máshogy megy az a csíkja, ezzel a legnehezebb megcsinálni. Vagy meg. Perfekt. Ez pont így, mert hogyha tovább viszem el, az a lényeg, hogy a 7-esnek az elején meg tudjak állni. Most az ugye nem döglött meg, uraim. Bassz meg. Controlled Hunt Talent Gained, ez az most jó hír. Plusz egy hunger. És akkor most kell átöltöznünk ilyen szapornyicás huttonyhurkává. Az. Várjátok, most még eljövök ide. Kérdés, hogy itt. Only federal operatives and their assets are allowed in this area. Sorry. Az apát faszát. Na most viszont itt áttok jönni. Go on. More hands on deck can't hurt. Oda meg majd visszamegyünk. Jaj, ne megint, bazd meg, it's happening, no! Mom. Yes? 5. Come on, please. Figyelj, Házi. Where are you taking me, Pumpkin? I told you I'd be a big girl, but it's really hard. Ha ezt nem nyerjük meg, ebből nagyon nagy baj lesz. Not even a tiny bit. It's all this blood. Me either, Pumpkin. It's not easy. Bazd meg a szád! Time out then. Weren't you supposed to be coming up with a riddle for me? Oh yeah, I forgot. Ma megint egy tweeton! Okay, Ez jó but it's téves! the last one, alright? Cross my heart, Pumpkin. So, riddle me this. If the child of Hazel Iverson is a sire of my Jaj, child, menj, de who am I to ne. Hazel Iverson? Egy pillanat.
A lánya nem a lánya. Repeat that, please? If the child of Hazel Iverson is the sire of my child, who am I to Hazel Iverson? Várjál, az most nagyon jó, ha ott marad. Tehát, hogyha a Hazel Iversonnek a beavatottja a Childe, is the sire of my, várjál, of my. Tehát a Hazel Iversonnek a gyereke, az ura az én gyerekemnek, akkor én ki vagyok. Hát a gyereke, elméletileg. Át fog baszni ez a kis köcsög már megint. Skacok, várjatok. Ezt nem ronthatjuk el, mert akkor a gyerek meg fog őrülni. És itt most túl nagy a nyomás, és át fog minket baszni, mint a hideggel az előbb. If the child of Hazel Iverson is the sire of my child. Várjál, tehát hogyha itt van az hú, geci. Tehát elméletileg itt most csak annyi, hogy ő a Hazel Iversonnek a childéje. Ha jól értem a szöveget. Ugye? Tehát if the child of Hazel Iverson, tehát ő, aki tegyen lejjebb van, is the sire of my child. Igen. Várj, úristen. El fogjuk baszni, skacok. Is the sire of my child, igen. Hát a child. Hát ha nem a child, akkor beszarok. Let me think on it a moment. I guess. I would be her child. Oh, you figured it out. That was a hard one, too. You're not disappointed, are you? Végre valamit megnyertünk. No. I'm happy that you're so good at riddles. You happy? So are you, Sugarfangs. I love it when we play this game. So do I, Pumpkin. It's so much fun. And we feel better. Timeout is over now. Let's go. We're really close to Richard. Jó, hogy But ez I egy don't mínusz wanna 2 see him. bloodja. Halsey, so you've been hearing him too, and you didn't say anything. I know he doesn't like me. Úristen! Na, gyerekek, a persuasion az meg lesz. Minden fasza. De mi? A gyerek az mi az? Valami doppelganger, bazd meg! Hát nem megy föl a success. Ez nincs jól így. De skacok, ez hogy lehet? Tehát őnek is fölmegy akár ugyanúgy 3-ig, olyan, mint a közös tudatunk lenne, és ugyanúgy 30% a chance. Ez egy hülyeség. I love her. Ezt nem tudom megcsinálni, ez 30%. Ez lófitty. Ez a bad I love her, ez most azt jelenti, hogy én őt szeretem, ugye? What could possibly make you think that? He doesn't want you to take care of me. He says it out loud all the time. Hey? Listen to me, Halsey. What matters most is that No. I love you. Don't you think? Yes. Na. I guess so. Oké, akkor egy Then vacsi a we need say Mekibe. nothing more. I don't have to tell him you're here. Getting him out of this mess is already doing him a favor. It won't take me long. Just wait for me here. Yes, Mom. I will. Oké, sír. Na, pocok, ez az. Ez az. We've got to keep it up. Még egy szép zene is megjött, ez az. Oké, na, akkor most a gyerek itt Come marad. on. I have to find Richard. Majd várjál még te azzal. Ah, finally, the cavalry. Thanks for coming.
It's a good turn if I can take a look around here alone to myself. Ott egy láb. Mi a fasz foly? Jézus Isten, gyerekek! Hát itt megint vannak bajok. Az ott mi? Identify liquid education. Ez az. Must have been screwed onto an injection gun. Fegyverből való. Fibrogen. Fibrogén. That's an improved coagulant. I've heard that if it's used on one of our kind, it can keep us from regenerating. Or even using our powers. A real nasty concoction. Tehát ez ilyen anti-vámpír cucc. A vial of some sort of chemical. Fibrinogenodine, BB. Sunrise Group, London. Haver, most mondtad, hogy mire That jó. vial must have been screwed onto something. It's the code for a body they must have picked up. Elég durva felnőtt játék, igen. Hát, hagyjuk a végére, mit szóltok. Hát az a láb az ott kegyetlen. Vagy ez a kéz? Várj, az te kéz, bazzik. És te mit írkálsz itt, pacok? Ajaj. Have you learned anything? I'm just getting started. Well, actually, it has been an hour already. There's just so much evidence to collect. Ó, végre egy jó cucc! Na, skacok, ha ezt elbassza, tehát én ezt most beszeretném mondani, 96% successünk van, és 10% esély van arra, hogy be fog fókuszolni, és akkor viszont elvesztem. Ezt nem hiszem el. Hallottátok a success hangot? You look like you've had better days. Mert ma én még nem. It's not like this is my first crime scene, you know? But none of this adds up. It's the kind of case you take home with you. What do you mean? Go figure. What's with all these bodies in various states of decay? This shit is gonna give me nightmares I can't wake up from. And the feds are telling us not to ask any questions. You have an idea why? Never met a talkative Fed. And they graphed them poker faces at Quantico. But I can tell you one thing. They got here fast. Quicker than the blowflies. They took one look at the carnage and acted like it was just another day at the office. All right, why don't I bag this room? How far'd you get? Examine the spatter trajectories. Get us enough data to calculate spray velocity. We'll need it. I'll keep collecting samples of blood and body fluids. All right. Már is csinál. Ne faszról beszélted? Oda nézzél, és így, hogy most sikerült 15-re, most visszament a izé. Kaptunk revard. There should be a body here. Ez így most nagyon stabil. There's a code on the ground. Hát ez... Ó, education. Torn off. Oh, Jara could have done that. De le lett vágva. Looks like someone's missing an arm. Most itt nekünk kéne csinálnunk valamit, amúgy csak szólok. Valami szempölt, mondott az ember. Haver, el tudnád? We're gonna need more hands. Nem? Nem mindegy. Először ezt. Hát ez mi? Wet clothes. Az ugye nem az, amire gondolok. Some sort of whip. With blood on it. De, ez egy ustor. Mi ez a nyakazó, bassz meg? De jó Isten! Hát félve, de rákattintok. Nem elég az education a Woundra? They took him for dead. He's barely breathing. Hoppá, várj, nincsen ujja. Figyeld meg. This Observe. one's missing fingers. Itt is van valami. That's a knife wound. Huh. Bringing a knife to a gunfight? Nem fasza.
Ennyi? This one's missing fingers. Ennyi. Hát ez kurva jó. És itt most még nekem valamit kéne csinálnom? Halló, uram! We're gonna run short on materials here with all that needs swabbing and bagging. Szerintem itt nincs más amúgy. Find Miley. Find Dr. Richard. This attack was prepared. Ja. Shit. Richard. Richard. Hát ez szerintem eléggé dead. Oh, bazd meg. What the fuck? Take it slow. They sure did a number on you. Él. Minden jó. They're here. They found us. Before I knew it hit me, I had a stake in my heart. I've never seen anything like it. These mortals, unafraid of us. Shh, gentle. You shouldn't be here. You should be at the Institute. Calm down. What happened here? The mortals who are here, it's the Second Inquisition. What makes you say that? Are you sure? Yes, there's even a man of the cloth in charge of them. Monsignor Stanford. They mowed us down like so many blades of grass. All of us. So, they found us. We have to go warn the others. Wait. There might still be kindred here. We can't leave them behind. Dehogy megyünk el. This is insane. It's Ezt kellett volna megtalálni a The végén. prince asked me to find Miley. But I need your Ja, help. na azért. Miley? Now I understand. The prince had you released against my orders, and she sent you here. And you'd rather obey her? She's using you. There's no way I'll help. Ask her for help since you're here for her. Édes faszom. Azaz, retor... Ott egy psychology. 4-es a faszinak. Na várj, itt ez a jel mi? Oké, tehát hogyha elkúrok 6 pontot, akkor van 58% esélyem, hagyjuk már. Esélytelen. Meg 40. De itt van egy jel, szerintem ez jó. Ezt meg kell próbáljuk, ez a jel, ez olyan, mint ez a quest jel, az lehet, hogy... I don't want you to go back to sleep at the Institute. Please don't leave me all alone again. Ez mi volt? Gyerekek, tehát az az igazság, hogy nem tudok mit csinálni, csak ezt. Tehát ennyit tudok produkálni, hogy 58% esély, és failure. Hoppá, bazd meg, gyertünk egyet. I came for you. I just wanted to make sure you were all right. You were very close to not coming back from this. Ezt nem hiszem, hogy nyertünk egyet. Too close for comfort, that's for sure. But that doesn't change the Várjál, mert még 2 izé van, és csak egyet visszavetünk. Hazel is manipulating you. She cares about me. I don't see why it's an issue. Does she care about you or about your premonitions? Education. Hoppá! Yeah. That argument doesn't hold water. Hazel's not the first person to take an interest in our gifts. Princes have always sought glimpses of tomorrow to better rule their domains.
Take Quentin King, for example. Yes, I know. She wants to separate you from me, I'm sure of it. What has she been telling De you várj, ez about most me? nem volt win. Elnézést. Mom, you're not going to tell him about me, right? He never wants us to be together. Várj, most... Várj, ezt most nem vágom. Bassza meg. Mit mondott a csávó? Miért nem nincs kiírva? My own decisions. She believes that Halsey should be under my care. Proof of point. And that I alone should decide what's best for her. Don't tell me. Jaj, Here with you. Of course she's with me. I couldn't just leave her. De hát akkor az meg nem is erre akartam válaszolni. Jó, mindegy, ezt meg kell nyerni, és most van rá pontom. Right, it's a good thing I keep my emergency kit at the prince's apartments. Why? I'll give you a dose once we're back there. That should be enough to get you back to the institute. Na. Persuasion. You see? I knew it. He's always scolding us. De... Jó, de ennek nincs, ez így egy lófasz kacok, tehát az egész gémet megölik ezek a nyomorult lehetőségek itt, hogy... Tehát az összes... Tehát ezt az egészet konkrétan tényleg újra kéne kezdeni, bazd meg, mert kettő ott, tehát hogy van a persuasion, meg az a másik, és nincs több. Az összes többi az ilyen egyszer lesz majd a játékba. Tehát most ez a persuasion már fixen mindig ez az egy van. És a 3/3-nál 30% chance. Engedjük már el. És most, hogyha itt akármi mást választok, az lose lesz. Tehát most itt az van megint, hogy volt egy vinünk, utána félreértelmeztem a kibaszott szöveget, mert a síre azt hittem, hogy a Hazelre gondol, a főnökre, nem a Hózira. Ott az el lett baszva, és most meg nem ajánl fel olyan lehetőséget, mert most pontom lenne, mint a bánat, hogy nyerjünk egyet. Nincs! Van egy persuasion. Hát azt tudom elképzelni, hogy I'll go back later, hogy ezt még talán elfogadja. És itt vége lesz. I never promised that I wouldn't ever go back. But first, I need to finish Kérlek, what I came fogadd el here ezt to a do. játék, légy szíves. Not how it Köszönöm, works. Istenem. You can't just interrupt your treatment whenever you feel like it. Richard, I'm fine. Since I can't diagnose it, I'll take your word for it. Hazel should have respected my instructions. What do you mean? She should have followed the treatment I prescribed for you, that's all. This issue is not over. I will have words with her. Let's get out of here. You go ahead. I'll catch up with you. Alicia, that's not what You want me to trust you, but you don't trust me. It's not that. I'm just worried about you. Get going. Tehát, hogy tényleg, tehát, hogy az egész játék a persuasionre, meg a retorikról szól, arról a kettőről. Az van mind, az összes párbeszédben. És ugye azt fölfejlesztettem volna mindenkinek 3-as, az összeset 1 pontból tudnám nyerni. Vágod? Mit csinálsz? Remélem vodka, ez most ránk férne. Illúzív. Oké. Grant the doppelganger power. Kösz. I'll find Miley and catch up to you, okay? She was with me when they attacked us. She was? Yes, she was injured, but she managed to escape down the hallway. I heard them capture her. I can still sense her. She's hurt. But she's Komolyan still bazd here. meg.
Thank you. De kár, hogy egy Come ilyen on, we don't have a egyoldalú minute to ez az egész izé Oh, benne. and Tehát, tell hogy them ez they a have the Rhetorics address of meg the ez Red a Salon on Persuade Cellar köré Street. van az egész játék izé fölépítve. Ez a kettő, és semmi más. Tehát Intimidation az nincs a game-be. Eddig nem I'll volt be egy counting sem. the minutes until you return to us. És ugye az összes karinak attól függetlenül, hogy te mire fejlesztesz, nem a kifejlesztett skilljeidet ajánlja föl, amiben jó a karakter, tehát nincs olyan lehetőséged, hogy te a jó izé alapján csináld, hanem be van fixálva előre, hogy azok a lehetőségek vannak, és teljesen független a te karakterettől. Tehát vagy jóra fejlesztesz magyarul, vagy rábasztál. For Hazel. Hát most legalább sikerült valami, igen. A reinforced container? Ez például ebben a játékban nagyon-nagyon-nagyon gyenge lábakon áll így eddig. Mert hogyha azt lehetne használni, amit fejlesztesz, akkor az úgy jó lenne, úgyis geci nehéz lenne, és nem lehetne megcsinálni egy csomót. De így, hogy ezek a random shitek, és az összes ellenfélnek minden skillje minimum 3-as vagy 4-es. Tehát, hogy így... De így most az volt a jó, hogy maradt pontunk. Már lehet úgy is válaszolni, ahogy látom, egynél, hogy megnyered anélkül is, hogy ilyen különféle erőt használnál. De hát ez meg tudod milyen. A macska vacsorája, bazd meg. Polaroid fotó. Ez már hármunk van. A stake. There's no doubt about it. This is for us. A steak. Egy steak az most jöhetne nekem is. Oh. Order here. És gondolom itt nem éltek át mi? Csak ilyen ruhába. Listen carefully. So there's just these 3 left to bring down? At this security level, yes, Agent Olsen. Do you know how much time we got left to get this done? I've got no idea. I see. And the missing Delta? No. We still haven't Az found... lesz a Chelsea valószínű. Tehát keresik. Sorry. Only special agents are allowed in this area. Te agent vagy, nem? Government agent. What's up? I think these golden tubes are so pretty. Don't you? Well, Pumpkin, that's one way of seeing them. Oké, és akkor várj, ezt is csak izébe tudom megcsinálni. Na de várjál. És akkor most, hogyha ide bejövök, itt átöltözök, akkor mi fog történni? Itt engem akkor... Oké. Jó. Na most FBI-s vagyok. Zsír. Na, akkor most kim vagyunk itt. Jó napot! Go right ahead. Kösz. Here we go. I wonder what's hiding here. Na. Hey, you! Come give me a hand. We have specimens to move. I sense something. It's coming from over there. Mom! It's dangerous. I know it! Dangerous. Azt mondja a gyerek, hogy ez veszélyes mutatvány. Várjál. Várjál, először elmegyünk, az zabálunk valamit majd meg. Így. Emmett Olsen. What's he going to do with that? Novice. A box. Huh. There's a note on this one. Organs. Are they cutting us up into pieces? Jézusom. Huh? Wow. Am I seeing this right? They're collecting us. Rotting flesh.
That kindred had been embraced recently. Dust. They didn't just kill neonates. I wonder who that was. Final Death, amikor. Igen. Elporlatt. Dude. Hát ezt megnézzük. Itt volt a party. És föntről érkezett az áldás. Flamethroweres. Hol bassz meg. The guys who did this had planned for everything. There was no way out. Azért egy csomó ilyen is megdöglött. Something to dip someone into. Must be for the kind. Don't touch those papers. Shit. There are names on these files. I'd better get him out of here so I can take a look. Don't bother with that. Those are Stanford's files. It brings paperwork on a job like this? Yes. Ezt meg kell So nyerjük. his novice can record whether they were captured or exterminated. If they have intel on us, I have to find out what they know. His novice is busy, and... Agent Olson's got a lot to do. But he's handling it himself. Ajaj. Ragaszkodok hozzá. I needed to see him anyway. I'll just take them to him. Don't bother, he'll pick them up on the way to see Stanford. Hát figyelj már, pocok. Let me take your place, dominate! Az... Az pont 3-ra viszi. Jó. Csak tudjátok mi a baj, hogy előtte kellett volna megenni az embert, nem most maximum. Okay. Na, én is így gondoltam. Now I can take a look at those files. Na, most maradjál. More boxes. Nem, most kurva gyorsan elmegyünk zabálni. Mert itt jön a következő izé, és akkor vége van. Menjél át? Pattanják kurva gyorsan. Etetés. Na, hol van még valami? Valakit még muszáj megegyek. Itt most ugye átbírok jönni. Hát, mert itt van még egy ember. Ugye? Te vagy a... What? Kizárt, hogy nincs több ember, akit főzabáljak. Ez lehetetlen. Ma egyet most muszáj megennem. Ez kopi. Hácskacok, ebből kurva nagy botrány lesz. Ez kopi. És az elején meg már azt a Mónikát megettük. Azt ott már elfogyasztottuk. Most az van, hogyha bárki más megeszek, akkor nyilván az úgy nem jó. Ez itt esetleg? Az meg. The amount of blood suggests serious injuries. Go on! More hands on deck can't hurt. Itt titeket nem lehet? Kopi. Mert ugye ide még be lehetne húzni embert, itt még itt van. Csak nincs. Te? Dude. Finally. Bazd meg. Monyesz. Muszáj találnunk valakit. Bazd meg, nincs több ember itt. Hát akkor nem tudok mit csinálni, muszáj fölvennem. Targets. Richard. I think that's... Imani. Oh. Miley. Jara. There's Jara. Already evacuated. She's on the council, I think. Oh. Captured. Targets. Numbered. With names.
No way I'm letting them keep that. Yes, yes. Oké, ez nagyon jó, hogy ezt megszereztük. Na, és kacok, most vissza... Na, ezt a csajt! Gyere ide! Ne! Sorry, I don't have the time. Na, és kacok, most kurva nagy botrány lesz ebből. Nagyon. Stanford was right. We brought down some high-value targets. Yeah, I guess. Your clock is ticking down. Nem tudunk mást megenni is, kacok. Ugye itt van ez a majom, ez biztos, hogy nehéz lesz, meg dominét, vagy valami. Ja, de ezért meg kapok bloodot, úgyhogy oda nem megyek be, az 1000%, hogy ott kapunk izét, vérengzést. Adrenaline. That only stimulates more. Várjál, mert nekem van olyanom, hogy elméletileg ezt ki tudom nyitni. Pick lock, security. Inventory. Ez. Úgy. És akkor most kibírom nyitni, ugye? Oh yeah, baby. 5 pont! Take. Syringe for adrenaline. Oh my god. Csak azok nem tudom, hogy mi legyen így. Tehát nincs több lehetőségem vért szopkodni, csak ha megölök valakit. Oh, hello. Magnetic key, wait. Increase technology, aha. Oh, boys. Hát most le kell vegyük valahogy ezt. Hát nem létezik, hogy nincs itt még egy áldozat. Bazd meg. Ó, létszi valamelyiket. Oh. Ugye itt van benne ember, de most, hogy ezt főzabálom, akkor... Akkor az meghal. És hogyha oda bemegyek, akkor ott meg nekem lesz túltengésem. Hát ez kurva jó. Hogy állunk a questtel? És még a Márit nem találtuk meg, vágod? De figyeljetek, volt itt még fogyasztható egyed. Nem? Nem volt valahol fogyasztható egyed? Basszom. Á, itt is van egy. Ez is meghal. Ja, őt se lehet. Hát nem tudom, gyerekek. Akkor nincs több. Na nem tudom, most mi a fasz legyen. Mert most ez baj. Ez most nagyon nagy baj, mert itt ugye most mit tudom én, még 2 ember élne, hogyha itt ezeket a videós részeket nem nézzük meg, mert ezt ugye csak azért kellett megnézni, hogy lássuk egyszer. Rá ki kell nyírnom egyet, kacok. Tehát egészen konkrétan meg kell ülnöm egyet.
De nem jó. Nem. Inkább így. Nem tudom, mi fog történni. Majd meglátjuk. Az a baj, hogy ugye pont ezen a pályán van egy olyan, hogy kapok pluszba 3-at magamtól, tehát hogy így. So, has forensics processed the bedrooms? Yeah, I think so. They, You think so? Aye, aye. Isn't there anyone here that can inform me about anything? I've been asking for an hour. I must give Monsignor an update detailing how long this is going to take. Let's not keep him waiting then. But the local police are very... Just tell them Agent Olsen sent you. And we will see how high they are willing to jump. We still have bodies to evacuate and samples to recover. You bet. You can count on me. We have to evacuate these 3 containers. Where are you evacuating them to? Long Island. Monsignor Stanford's orders. So that's where they're hiding then. I wonder why all the trouble. He wants to take his time with those specimens. He won't have time for it here. Anyway, whenever you take one down, just let me know which one, okay? I'll make a note of it in their file. Sure, fine. Their file, you said? Yeah. Monsignor brought their files over so we could check off the ones De az már nálam van. Oh yeah, right. And they've got files on us? It's a fucking nightmare. Igen, ezt előbb kellett volna gondolom. Na, és akkor már most van a baj. Mert most, ha oda bemegyek... Ott tudja, hogy kapok bloodot, és akkor túl megyek. Figyeljetek, nem tudok mit csinálni. Nem tudom, hogy így vége lehet-e a questnek, vagy nem. Meg kell nézzük, hogy mi történik. Nem tudom, mit csinálni. Stop. You can't go in there. Monsignor's standing orders. No interruptions. So Stanford is back there. But I just wanted to... It's too dangerous, and you know it. Me? If you've got something to give him, tell Olsen is novice. Suit yourself, but remember I warned you. If I decide to go in there, I'd better be Olsen. Doppelganger. Oké. Jó. Csak most az a baj, hogy nem tudom megcsinálni. Meg 2. Jó, hát meg kell ölnünk valakit, skacok. Ez van. That's light. We have to kill I'm a vampire, bazd meg, ez van. Ezt itt be kell gyakni. És ugye az a baj, hogy egyet meg megölt ilyen full randomba, szóval... De ez most remélem maxosan kiszopkod. Most ez remélem maxos. Legalább megnézzük ezt is, hogy itt mi történik. Beraktuk a zsákba, bazd. 5-öt vitt le. Oké. Hát az nem túl sok, bazd meg. Hát itt lassan mindenkit ki kell nyírnom. Sok izé miatt. Auspex megtekintés miatt, de hát ez van. Most már el tudom lopni ezt a fost legalább. Ha? Tók? Agent Olsen? Yes. Na, ez így jó. Csak nem fog maradni semmi. Psychology. Puppet Master. Monsignor Stanford's not the type you want to piss off, right? Indeed. But it is that same unwavering attitude Erre most elbasztam that will one minden day save pontot. us all. Föltettem These mindent egy monsters are lapra. corruption, and only the incorruptible can defeat them. Speak for yourself, monster. I guess. He doesn't enjoy it. But it is his calling to purify the world. And to think they say I'm special. I
was just thinking that it might be faster if I just went to tell Monsignor myself. That's out of the question. He abhors being Nem interrupted. ért semmit, és 6 pontot elküldtünk rá. Myself. But I'll do it. I'm the only novice here. Novice? So they have ranks. Ja, várjál, oké, ja, de várjál, közök kellett az is, hogy a doppelganger meglegyen, még egy kell. And still, so very little about those we hunt. Dominate, ez az 3 pont. Hát a kérdés az... What does he do with the samples? Nem merek erre rámenni, mert ki fog akadni, bazd meg a homokóra. Nem. I saw your instructions on the containers. Therefore... My research. Oh. You're studying the... Specimens. Ez az így is jó lesz. I prefer to refer to it as salvation. Purification. He's a nut job. Ez And a complete fanatic too. But now is neither the time nor the place to discuss theology. Can't argue that, of course. But... Na most ugye megvan a clue, és igazából át tudunk... De az is izébe pontba kerül, úgyhogy mindegy. You know that I'm a novice. Like yourself. Yes. Yes, that's right. You think that Monsignor would let me help him? Absolutely not. It's clear that I'm the only person he trusts here. He's touchy, apparently. All right, I'll let you get back to work. Hát de bazd meg! Perfect. Thanks, Olsen. ...12, kész, ki van maxolva. Megint. Kész, nincs tovább. Ennyit tudtunk produkálni. Nincs. Ezt nem tudjuk. Még nem lehet ezeket főzabálni, hogy így tűnek, bazzeg. Téged se? Istenem. Mindegy, hát így kell maradnunk. Ez van. Hát ugye ez most mind az volt, hogy a... Hogy hívják miatt? Tehát a... Na várj, igen, és akkor most control. De... De hogy... Hogy leszek Olsen? We'll get through this. Monsignor will be growing impatient. Igen. Watch where you're putting your feet. Na ott van valami másik jel, csak azt nem értem, hogy... Egy dude, bazd meg. Hihetetlen, hogy innen se lehet megzabálni senkit. Tehát control. Tehát... Ok. Most jó volt. Remek. Na viszont... Semmink nincs. Tehát megint itt vagyunk a végén, de úgyhogy semmi nincs. És most ez nem furcsa nekik, hogy jön még egy Olsen itt? I can't be seen in this form here. You can say that. Ja várja, automatikusan bementünk Invibe. Hála a jó Istennek. Hello! Nem tudok enterezni, várj, itt most ki kell jönnünk. Így, így jó. That's not all, but I need to wrap this up. Enter. Jó, kösz. Ennyit tudtunk produkálni, gyerekek. Mom! Halsey, Mommy knows what she's doing. Go wait for me at the elevator. I'll be right there. Persze, menj csak! Ki leszünk itt picsázva.
Hol a Miley? Amúgy. Bejöttünk ide most 1 ponttal. Vágod? Ez megvan? Csiancsi, hello! Ez ki? Ajaj. Oh my god. Ez valami keresztény papban. A Monsenyor. Itt most, hogyha kapunk ilyen vér cuccot, akkor abból baj lesz. Ugyanis 12/12. You took your time, my son. Te várj, ez nem az a színész. Please forgive me, Monsignor. I'm done with this wretched creature. Wow. I'll continue back at headquarters, where I have more appropriate tools. You found some? Speaking of headquarters, any news? Nothing, Monsignor. Bad. I was hoping to hear from our informant. An informant? No, Now we have proof that their intel is reliable. Without the informant, we never would have found them so quickly. And utterly exposed. So we were betrayed. These monsters are as fickle and deceitful as the devil himself. Do you know who? Seeing them turn on each other, it's in their nature. But the one who betrayed them. None of them will ever surprise me, as you would have been wise to consider before approaching me. I don't understand. Tudja. In St. Leopold's name, we will find you all, to the very last. Leopold. Vége, ugye? Oh. Oh, yeah, baby. Oké, egy valami maradt ki, lol, az nagyon jó. Zsír. Revealed all the psych. 125 XP. Hú, de jó. Ó, de zsír. Na, ez most teli volt. És ez a mínusz 20 next XP cost of obfuscate discipline. Várjál, csak azt, hogy oké, azt akkor értem. Tehát az nagyon sokat számít, hogy 20 mínusz XP a következő fejlesztéshez. Az jó. Oh my god. Jó van, hát sikerült. Vért szartunk a végére, de megvan minden. Bazd meg. Hát most ugye akkor mind a 3 kari visszatért a főnihez, és most jön az a rész, de csak a C-szünet után. Oh. Na, másodperc, és folytatjuk.
Itt vagyok. Na, gyerünk. Ó, 110-et kapott az ember. Mi van így Prince lányával? Hát Matrix ott az írásban ugye azt olvastuk, hogy őt elvitték. Tehát, hogy őt elszállították, vagy mi a répa. Tehát őt megtalálták. Ő nem volt itt. És mivel ugye az Unfinishedben nem írta azt, hogy mondjuk nem találtuk meg, ezért gondolom úgy, hogy őt itt nem lehetett megtalálni. De vagyis hát de hát én már nem tudom. Tehát, hogy nem tudom. Igazából itt rohadt sokféle kimenetel van, és most nekem, én úgy fogom csinálni, hogy ahogy sikerül, úgy sikerül. Most itt az első végigjátszás lesz a lényeg. Itt ezt az előző pályát, ezt körülbelül 5-ször tölthettük volna vissza, mert minden szarul sikerült. A százalékos dobásoknál mindent elbasztunk, az összes 50%-ost, de hát ez van, megyünk így, azt majd meglátjuk. Az ilyenfajta game azért jó így, én amit játszottam, volt egy ilyen egész hasonló ehhez, csak ott kicsit több rétűbb volt ez a választási lehetőség. Az a Cancel című game volt. Az is ugyanilyen, tehát beszélgetés meg ilyen skill check alapú volt dialógus közben. Az is rohadt jó volt. Na skacok, akkor viszont itt most kőkeményen megyünk. Aha, na ez csak 25 pont most. Nagyon zsír. Plusz egy presence, és ez kell. Tehát ez mindenféleképpen, ez bármi lesz is, ez muszáj. Tehát ez most, hogyha táj van, akkor 50%-kal növeli a chance-ünket a winre, de 2 black pont. Ami nem baj, az nagyon jó. Plusz egy presence. Az a baj, ez is kéne. Csak hát ugye az a baj, hogy egy innen is kéne egy csomó minden. Bár ő most egész jól áll amúgy. Ez már 60-ba kerül, bazd meg. Hát ugye az van, hogy van neki egy 3-as intimidation, amit még nem használtunk egyszer se. Mert intimidation még nem volt a gamebe. Mert most erre raknám rá szívem szerint nyilván. Erre fogom rárakni, hogy ez legyen neki 3-as, legyen egy erős izéje ennek, mert ez a persuasion, ami nagyon megy. Ez nagyon megy, látjátok. És az lesz a szép, hogy innentől már nem ez lesz majd, figyeld, tehát annyira látom, geci. Jó, ő most így ő elég komolyan fejlődött. És többiek? And like always, you've completed your mission. Like always? Those words don't come from me. You must know what they say about you here. No, I don't know. Enlighten me. Well, you have kind of a reputation. It's actually rather flattering. What exactly do they say? Oh, you want to know? I didn't think... Simple curiosity, nothing more. Everybody kept saying that Caleb Bazori has been in tough spots before, and that you come through them unscathed. They were right. Don't listen to gossip. Forge your own opinions. Don't worry about it. It's not a natural thing here. It takes some experience. Mens et manus. I beg your pardon? Nothing. It's Latin. My mind wandered for a moment. You didn't tell me what was in those files you gave the prince. I don't see how that's any of your business. To make up your own mind about something, the best way is to go to the source. And apparently, Jason Moore is well informed. I see. De hál' Istennek nekünk van itt egy olyan lehetőségünk, hogy... Do you think your success on the mission could play to our advantage? The prince will decide your fate when the time comes. Being useful to her can't hurt. How do you feel about it? Honestly, I just want to get it over with. Like when you're going into finals? Mind and Even hand. if there's no going back.
It's a little late for that. Represents a clear departure from the mottos academic institution largely emphasize. Beryl Underwood. Meant to convey the belief that mind and hand are equally important to tools and cultive. I don't want to discuss it. He's your only child, so I wondered how it went. Well, could you enlighten me? Persze. Anyát faszát. Fang, are you sure that's all this is about? Yes, obviously. Na, és ott a persuasion. Az egyetlen skill, ami használódik a gamebe. De most már az 3-as. Dude. You must activate it in the selection wheel. Then select the option, aha. You may activate the power as long as you... Aha, okay, jó. Generates hunger. Jó, ez így nekem 93% esély. Persuasion nem. Így most... Ez az. Please, Fang. There can't be any secrets between us. You must tell me everything. Beryl, he asked me to come see him. Az a köcsög. Oh, and did you? You weren't here. I didn't know I was supposed to stop existing while you were away. We talked about me, my past. I'm sure he didn't mean anything by it. You must not speak to him again. He is far too unpredictable. That's an order. Beryl. Damn it. I'm going up to see him. No! He made me swear not to tell you. You should have thought about that before you accepted his invitation. Az megint meg fog minket alázni. Csak szólok. All right. Thanks, Ms. Ortiz. Oh. Szia Csaba, hello! Itt úgy van, hogy több karakterre kell menni egyszerre és szimultán, és így a játék úgy adja őket, hogy így mész egyikből a másikba. Hoppá, Mónika. Old coin. Az nagyon jó nekünk. És izé vagy? Vérbank, pocok. Tehát így épül a sztori, és folyamatosan mindig más karival kell menni. Everyone is stressed out. I've never seen anything like it. They're all talking in hushed voices. They barely dare to look at each other. People and their moods. I'm not interested in that. I saw them take one of Jason Moore's bodyguards below. To question him, I imagine. That could be of interest to you. Ez mi ez a fej? Say, hello. How are things with the girl? Excuse me. It's Zhu Feng, right? She's not a girl. Things going okay? The interest certain people have taken in her has given me cause for concern. Maybe that's something you should talk about with the person in question. Do you think you'll embrace her soon? As soon as possible, once the prince gives me permission. You met Fang at MIT, didn't you? Yes, I went to see her. How did that go? I told her I was the CEO of a company that wanted to take sustainability seriously. Smart. She didn't reject the idea. She took it as a challenge. I liked that about her. She did everything she could to bring about real change in me. She would be an incredible asset for the kindred. I've never embraced anyone. How come? The story of my life, and my unlife. I have no progeny, mortal or otherwise. By choice? Yes, and no. When things weren't so strict, I could have asked, but I didn't have anyone in mind. Not like you and Fang. Now it's too late, as I've clearly been made to understand. Igen, a mistake, mert a Beryl is az ő gyereke egyébként, úgyhogy... You shouldn't have any regrets, Sylvia. Sometimes your progeny can be quite a disappointment. I've already heard that from my own parents. Be that as it may, I hope the prince will allow you to do it.
I don't know. I hope last night isn't weighing on you too heavily. I'm all right. The prince won't base her decision on just that. You've already proven your worth, Mr. Bazori. We'll see about that. I'd better be going. Bazári. See you. Bazári. Bazári, bazári. Jó van, itt van fixen kettő kaja, ez jó hír. Ugye ott tudunk kimenni, és akkor itt ez... Ó, ez meg kinyílt lel. Itt van még egy safe zone, zsír. Csörög a telefon. A message from Caius. Need you downstairs. Urgent issue. Bad timing. I'm going to have to choose. Help Caius or speak with Beryl. Bazd meg! Dude. Le kell mennünk gyorsan. Az a hülye Beryl az meg elmegy a répába, az úgyis megszivatna. Jó, lemegyünk a liftre. Segítünk annak a fasznak. Jövök! Legyen merre van. Lift. Ez csak a -1-re. Security, oké, go. Menjünk. Segítsünk. Ez tényleg fontosnak tűnik. Tarkó fét is. Jaj, ez volt az a hülye We're waiting for Mr. Leto's signal. Until then, if you have any questions, save them. Got it? No problem. Great. Have you talked to Mr. Leto yet? This is the first time we've worked together. I want to report on his activities pronto. I don't like the sound of that at all. Oh, there you are. Na, itt vagyok. Follow me, please. We'll speak in private. Pillanat. Jövök. Mi van? You wanted to see me? Happy to see you, Caleb. We don't usually let anybody down here, but I can bend the rules for you. To what do I owe this honor? I need you. Something's come up. On the night of the attack, someone sent a message to an unauthorized recipient. Do you know who it was? Not now, but I will soon enough. Otherwise, the prince will have my head. Caleb, I need your help. I get the feeling that it's all connected. It's too huge to be a coincidence. Do you suspect anyone in particular? Jara Drory. Oh, Bosman. Evidence. What you're telling me is extremely serious. I hope you have proof. If I did, do you think I'd be asking for your help? But I wouldn't accuse her unless I had serious doubts. Think it through carefully. For starters, she's one of the few who knows how the system works. She'd be able to cover her tracks, wouldn't she? Maybe. But maybe she made a mistake. According to our intel, Jara may have been captured. She was caught in her own trap. Anyways, nothing concrete. Just a hunch, if you want to call it that. Under the current circumstances, I can't really go poking my nose in her business. And I can. Nobody will bother you. I'm not asking for much. Just take a look in Jara's room to see if you can find anything that ties her to any of this. And if you could do it quickly. Why? Because I'm about to erase a ton of data. It's the Code Red protocol. And since Jara vanished, the prince wants her personal data to disappear along with her. That doesn't give us much time. És mennyi? 1 percem van, mennyi? Persze már. Let's go. I could maybe go and take a look around. Great. I found a key to her room. Take it. Az a baj, így a bereles opció az most kiesett. Chance
to recover the data from Jara Drury's computer before everything disappears for good. Just insert this thumb drive and it will download everything I need. If she betrayed us, I'll know. Fine. I'll go see what I Jó, can hát mondjuk find. ez fontosnak tűnik, hogy ő az áruló. One last thing. Uh-huh. If you could keep this just between you and me. Jó van. Fine. And don't come back to see me here. Hallod, Léta, most fingottam, It's érzed? supposed to be sealed. It'll look suspicious. I'll send in an engineer after you. Give him the drive when you're done, but don't tell him anything. We have to keep this between us. As you wish. Oh man, na várjál már, Mónika, mert most már például ezt ki tudnám nyitni. Aha. Ja. A jó hír az az, hogy ezek úgy látom, hogy így stackelődve itt maradnak. Meg ez is. Ez mi a pöcsömi? Jó, a jó hír az most az. Make a decision. I made my decision. Valószínű, hogy rosszul döntöttünk már megint. De mindegy, majd... Pillanat, megnézem itt is azért. Ó. Now's not the time for mistakes. Loot? Ott van, open. Read. 4, 9, 6, 5. Looks like everything is in order. Ja, várjál, ez... Oh, education. Jean wanted to warn us about the Hartford Chantry's Szerintem ez meg volt már az első. He doesn't trust Deneb Osborne. Csomó mindent föl tudnánk hackelni, csak nincs hozzá cuccom. Itt mi van lent? Ide nem bírtunk lejönni múltkor még. Mr. Bazori, it's a pleasure to have you back here. If you ask me, there's not much more you'll be able to get out of this retainer besides blood. But go ahead. Ki tudjuk kérdezni. Na pacok. James, isn't it? Jason Moore's bodyguard. Yes, Mr. Bazori. I've got some questions for you. I've already answered so many questions. You weren't with Moore yesterday. You went against standing orders. No, he sent me to his office. Why? I was supposed to pick up some files. He was being really weird, like he was stalling for time. You were supposed to bring him here, weren't you? Yeah, but he said he had to get some documents from his place, and then he sent me to his office. At the time, I didn't think too much of it, but looking back on it, he was really doing everything he could not to leave with us. You should have been more attentive. What happened once you got to his office? I had a hard time finding what he wanted. He wasn't very clear about where I'd be able to find some specific invoices. You lost precious time. You weren't his handservant. When I came back, the police had the whole place roped off, so I came straight here. And since then, I've done nothing but answer questions and wait. How naive. Moore was at the party. So were you. Yeah, I don't like to talk about it. Calm him down, mi? Hát nincs is a pszichológián, uram. He's going to have to... You don't really have a choice. Like I told the others, I don't really remember precisely what happened. It's all a blur. It happened so fast, and they almost got us. They came from all sides, and there was a stench of burned flesh and gunpowder. I'd seen a lot of things before, but that... It was unbearable. I don't know how we made it out. I don't know. Nothing before that. I don't remember. I'm sorry. Do you know what's going to happen next? I have no idea. Nobody's telling me anything. Do you know? The prince will determine your fate when she has time. I'm not a high priority, am I? I wouldn't be in a hurry if I were you. I could still be useful to the Camarilla. Please. I'm not the one who needs to hear it. Hát akkor köszönjük szépen. I must leave you. I get the feeling
I'll be staying here a long time. Jó van. Hát itt talán egy ilyen kis bónusz izét tudtunk volna kapni. A pszichológiás művelettel, de az még nem értve volna meg ennyi pontot szerintem. Hát akkor az erdőt, akkor ezt a beledembert, ezt most hagyjuk. Pedig ez lesz a főgenya. Bár az a baj, hogy ez túl obvious, hogy ő a genya. Okay. Caleb, our secret agent is back already. Yeah. The soldier is on furlough. Not for long, I'm afraid. The prince will undoubtedly have some new task for me. At least she trusts you. She hardly speaks to her primogen. Even Beryl is in the dark. He's not used to that. It'll be good for him. Are you still not talking? You could say that. Any regrets? I'm planning to make up for it with Fang. Oh, so that's why you've become attached to that girl. I'm not attached to her. She's an asset for the Camarilla, and a necessary balance to temper Beryl's wicked games. Personally, I find that giving a child so much power is dangerous. The problem is that you have to watch them all the time. Otherwise, they end up making a mess of things. But trying to influence them is pointless. You must be subtle about it, that's all. I give Mem just enough freedom so that she doesn't completely hate me. But I know exactly how to make her do whatever I want. Do you really think you'll have time to embrace Fang? What do you mean? Well, with all the elders gone, who knows who'll be next? That's not something I'm willing to discuss with you. Suit yourself. No, excuse me, I have to go. Of course. Oké. Na Wade, hol vannak a szobák? Ez mi a pecs. Ez a Beryl. Jared Rory. Igen. De Richard. Ez még nem itt van. A másik oldalon van. Ír. Na, valamelyik itt. Before I make your blood boil. Mr. Siaka, you're taking a big risk. Goodbye. Asshole. Hello. Várjál már. What a nightmare. It's chaos here. A kurva életbe jó. Na, ide be tudunk jönni, Yuski. Na lássuk. Az a baj, hogy ezeket már olvastuk. Itt már voltam. Itt nem lesz semmi, skacok. Let's see if Caius was right. Okay, connect the bug. Itt volt valami. Tud a computere. Jara has always been wary of new technology. Oh. Torn, oh, what the fuck?
Ez nem volt itt az első körben, amikor itt voltunk. Ez érdekes. Education, Jara mi? always was old-fashioned. Whatever's in this box must be important. Oh, wait a minute. Oké, már meg lesz ez. Azt figyeld. Bal, jobb, jobb. Bal. Jobb. Jobb. Lesz. A kurva életbe. Fasznak kérdezzük. Education, azt majd pótoljuk. There is no way Caius would be expecting that. Na ez volt a deduction, gyerekek. It appears Caius was wrong. He and Jara may have been looking for the same individual. Oké. Meg nem ő volt, hanem ő is kereste azt, aki a... Ezé. Itt egyébként az volt a trikk. Hogy jobbra volt az utolsó kettő, és akkor úgy voltam vele, hogy az első biztos balra. Bizony. Mindegy, azért nézzük meg ezt is. Nincs that bug. That should take less than a minute. De már megtaláltuk, hogy nincs izé. Tud. Csak nyugodtan. Pótolva lesz, ja, igen. Ja. I hope Caius will be able to use what's on this thumb drive. I think that's everything. Now it's Caius's turn. 4965. Oké, nem fasza. Tapit. Full diagram. Bassz meg. Milyen érdekes. What? Analyze. Password arrival. Várj, arrival. Arriving in Boston 1841. Fuck yeah, baby! Na várjál már, figyelj már, ez a Kájóval beszélgetett, a Létóval. Did you try access my computer? Ezért nem tudom, hogy járt-e pont. Kurvára remélem, hogy igen. Ez ki? Hello, Mr. Bazori. Mr. Leto asked me to wait until you were done. He also told me you'd have something for me. Give me just another minute. All right, but hurry up. We're supposed to have cleaned all this up already. You'll wait. Na de bazd meg, várjál már, hát...
Igazából meg vagyunk. Wait, what? Sense the unseen. Mi van? Mi van? Halló? De dude, most az a Sense the Unseen, az most ott mi? Ja, hogy ő vámpír. Igen. Never abandon you, Jara. Never. De most itt én nem látok semmi extrát. Ott is ott van az 1841. Az Arrival in Boston. De nem tudom, tehát itt most mit kéne még látnom. Mi várjál? Egy is látom. Akkor az ennyi. Ezt nem értem. Itt most valami lenne még. Vagy mi semmi nem változott az alaphoz képest. Vagyis nem tudom. This is the first time we've worked together. Do you have something for Mr. Lido? De szarod. Here it is. Give it to him, and him alone. And don't ask any questions. I get it. Are you done here? You may proceed. Thanks. Okay. I hope Caius knows what he's doing. Hazel is probably ready to see me now. Okay, I won't make him wait. A Berelről most lemaradtunk. Szia, pocok. Now she's sending you. Run into some trouble with the prince? That's a question to ask Hazel. She's the one who doesn't know what she wants. Valami baja van. You seem unusually tense. Are you sure she's the problem? Obviously, the whole situation is a nightmare. But Hazel's not helping. She's obviously overwhelmed, and I'm not the only one who thinks so. I don't know how you still put up with her. You owe your place in the Primogen to her. What, you think I don't know that? I've always done my best to keep her from screwing things up. But when she reached out to Hartford... Hartford is a key part of her plan. We can't count on Hartford. There are other chantries, other kindred who could help us. After what happened last night, I'm not sure you realize just how deep the shit we are in goes. And I suppose you have the solution? Maybe. Not that I'm happy about it. There's interesting stuff going on in other places. Boston's not the center of the universe. We don't know who can be trusted. This is no time to leave. If the prince has kept you in the dark, she must have had a good reason for it. Just look at what happened. Open your eyes, Caleb! The Boston Camarilla is crumbling before our eyes! What are the odds we survive? Hazel has things under control. We'll get through this. I have a hard time believing that. We have to prepare for the worst. This kind of talk is beneath you. You know what it's like! To feel called to be elsewhere. That has nothing to do with this. Salem isn't elsewhere. You won't be any safer there. It's just a starting point. We thaumaturgs will find a way to deal with it. I see that you've planned for everything. I've already lost too much time. Ő az, aki el akar ugye menni You most. shouldn't waste your time either. If you leave, Hazel will catch up with you. What do you mean? You know, she doesn't like people who have been disloyal, especially now. Hazel doesn't need new enemies. She should be wary. Be careful. Goodbye, Caleb. Elmegy, bassz meg. Reading tarot. For those who are uncertain as to what the future holds for them.
Itt is voltunk már, csak nézem, hogy esetleg van-e valami más perspektívából való megközelítés, de nagy lófüty van itt. Jó. Na és akkor... Hogyha itt lemegyünk... Hát várj, mi van akkor, hogyha bemegyek a faszihoz most? Itt, a Berel úrhoz. Mert most mindenünk fő van boostolva, most lehetne menni. Locked? Beryl must be out. I'll have to talk to him another time. Elment. Értem. Így már világos minden. De esetleg... Ja, de ő sincs itt. It's locked from the inside. Jó, tehát ide nem tudunk most bemenni ugye ő vele. Egyik szobába se. Itt ez a körasztal. I've seen princes come and go. In the end, it always comes down to a struggle for power between the prince and their primogen. Hazel is strong, but will she last much longer? Na wait, ez az, és akkor itt volt ez az, szóval most értünk akkor körbe. Faja. Most, hogyha elmegyünk ott a másik oldalra, itt, akkor ugye itt lesz az a rész, ahol itt van benne az csaj, ez. Nézzük, hogy ővele tudunk-e valamit. Caleb, you don't come here often. Sorry, things are a little hectic here, as you can see. What's going on? Code Red. We're destroying all of our files, following protocol. Did you ask for a few hands? Yeah. I keep asking them to send me a couple more people. Even kind would be useful. But apparently there are fires everywhere and it's taking forever. It's a huge undertaking. And of course, Hazel's putting major pressure on me. She's normally a little high-strung, but you can imagine how much worse it's become. It's her job. She's trying to keep us from going down with the ship, no matter the cost. I agree. And you know how much I love Hazel. It's starting to get hard to manage. My efficiency might be the stuff of legend, but even I make mistakes. How about you? Próbálom védeni most így a többiek szemében őt. Who could say that? Most már csak az egyetlen kérdés, hogy remélem, hogy nem ő lesz a főgenya, de nyilván nem, mert ő neki azért itt belő a főnök, ezért nincs motiváció, hogy az egészet lerombolja. Are you worried about me, or the void I'll leave behind? You're an essential asset for the Camarilla. You disappearing now would be one of the worst possible things that can happen to us. It's true that reliability is a virtue in decline. Don't leave us. That's all. For Hazel's sake. I've got my own reasons to stay. I was wondering, what is it like? Do you hear voices? Does it come at you all at once? Válaszoljunk. Én sem tudom. It's more like a feeling. A light one at first. Then it grows and grows until it becomes unbearable. It doesn't look so unbearable for you. I'm hanging on, but you shouldn't worry about it. You're still very young. Listen to us. Talking about growing old, like mortals do. Holy shit. Bázd meg, megint egy 4-es pszichológiás cucc. Így úgyse fog válaszolni. What's wrong? Oh, I don't know. Maybe it's just the second Inquisition attack. You're the only person here who doesn't seem fazed by it. London seemed so far away. Now they're here. They're destroying the people we know. I really need to get back to work. Good luck. All right. Tudunk bármit, bazd meg. Ami ad nekünk valami infót. Na és akkor még... What a shitstorm! There's no point in hanging around here bothering me. It's gonna take me a while.
Very well, Mr. Sheridan. Ez az... Állj meg, ne csukd be. Jó. I've been at this for hours. Őket szoptatnak, mi móni? Na haver, itt van a Bázd meg, ezt lehetett volna kinyitni. Na most már mindegy. All I'm hearing tonight is Lazarus do this, Lazarus do that. Ő az IT is. Húha, hát itt elég jó ki van pattintva az archívum. Úristen! Ide vettek most ilyen? LOL. Na itt még nem voltunk. Hello? Sorry, I don't really have time for this. Ó, dehogy nem. És nincs zene, bazd meg. Mert epikes game. Szörny. Itt a csaj is. Akkor ő nem lett megbántalmazva, ez nagyon jó hír. Please, April is really tense. Yes. És az ott ki a bánat? If you've got a question, take it to Ms. Bosley. Abigail. Ja, az már volt. Oké, és ez meg ugye a Lázár úrnak a szarja. Ez volt az, ahol nem találtunk semmit. Ja. Na, de mehetünk. Jól lemaradtunk erről a bereles vitáról, bazd meg. Nem baj. Ó, itt még nem volt ilyen szabad izénk. The prince is ready to see you now. Let's go. Great. Na most minden kiderül, gyerekek. Caleb. My prince. We were expecting you. How may I be of service to you this time? One thing at a time. The situation has changed. The money is gone. The accounts have been emptied. What? That's impossible. Only Jason Moore could have transferred the money. The situation is dire. Moore would never have done it on his own. He would never have dared. I agree. It's much too bold a move for him. And that's what concerns me the most. Someone used him to attack us. Someone who was extremely well prepared. It might be one of our own. That's what I think. It's the most plausible explanation. If there's a traitor among us, I'll have their head. One thing at a time. I'll take care of the traitor, personally. Failure is a luxury we will soon be unable to afford. If you have nothing more to say, we can move on to the reason I sent for you. Na igen, figyelek. What did you think about Richard Dunham's file? Money that should be going to me seems to go missing whenever he touches it. Richard is far too important to me. I can't afford to upset him now. But if his research doesn't pay off soon, I won't hesitate to show him my disappointment. Did you read Jara Drory's file? I wish I'd never seen it. There's too much I despise in it. She never mentioned she was monitoring the Primogen's finances. But she's not here to shed any light on it. I'm listening. I've asked for your presence here because I have a new mission for you. Delson was able to track down the men who attacked us. No. It wasn't easy, but it was impossible for them to disappear without leaving a trace after what they did yesterday.
Where are they hiding? Long Island. Azt tudtuk. I know the place. Hát azt meg én is tudom, bazd meg. Of course. An abandoned facility just off the coast. An old fort. It's the ideal place for a secret base. And certainly much more. Who knows what they're up to out there? How is it we didn't notice a thing? They have abundant resources, and we're short on eyes. It doesn't matter. We'll find the people responsible for the situation later. Our most pressing issue is preventing them from striking us again. How? You're going to go there and kill their leader. Ja. Igen? Hát Hézel kisasszony, azért... Jó. As I've said before, you can count on me. Good. That's what I was hoping you'd say. When the time comes, I won't forget to reward those who've been loyal to me. I won't let you down. What's the plan? They evacuated the bodies from the site of the party, which is how we were able to pick up their trail. There's a small, nondescript warehouse at Jeffrey's Point. As far as we can tell, their transfers from Boston to Long Island are made by boat. To avoid drawing attention to themselves, they've chosen to employ only small craft. There are bodies packed in the warehouse waiting to be shipped over. Do you get the picture? You want me to disguise myself as a body to be evacuated? Exactly. All you have to do is stop simulating your vital functions for a few hours. LOL. It's risky. It's risky, but it's now or never. We might never get another opportunity. We have to try. The last transfer is probably going to take place tonight. After that, there's no way of knowing when we'll get another chance. I need to know the details. Let us worry about getting you into the warehouse. We've made all the preparations. You won't have to worry about a thing until you get to Long Island. We know where they are. Why go through their warehouse? Charging into Long Island blind would be far too risky. And with a traitor in our midst, I'd rather keep this to a small circle of trusted people, to avoid any other unpleasant surprises. And after that? Once you're on the island, you'll be in uncharted territory. You'll be on your own. Who is my target? Walter Stanford. He's the head of the Boston Task Force. He's part of what they call the Society of Leopold. Someone else will take his place. No need for you to worry about that for the time being. Your mission is to eliminate Stanford, and that's all. What do we know about this Stanford? Not much. They're very careful. He was sent from the Vatican, and he brought other fanatics with him. If he's here, it means that Rome has faith in him, and that can't be good for us. He's got to be taken out. What's the Vatican getting out of all this? Your guess is as good as mine. But it seems that the kind are trying to get a better understanding of us in order to hunt us more effectively. These priests have been our enemies for ages. They have knowledge. Putting an end to them is crucial. We must keep our enemies from unifying their strength. I don't wish to be the bearer of ill tidings, but what if I fail? Do you have a backup plan? Caleb, you won't fail. You're our only hope. We place all our trust in you to complete this essential mission. There's no room for error, Bizori. No room for error, akkor engem küldjetek. Az a baj, bazd meg, hogy itt minden 50%, az faj. Aren't you worried someone will tip off the SI? Gondolom, hogy a traitor meg másra fogja bízni a Hazel. The traitors, my department. Yep. You need to strike quickly, and don't let anyone know of your plans. We can't take the slightest risk. Okay. All right. I've heard enough. All right. Very well. Then you should get going. We've already lost enough time. Very well. My prince.
Lucy, bazd meg! You could have decided to confront your child. Inappropriate interest. Yep. 110 XP-t kaptunk ezért? LOL. Na, ez így most már jobban hangzik. És az MM csak 70-et kapott. Lucy, az Isten! Elég! Mert ő neki mi van itt? Te hülye, bazd meg. De itt ennek is van ugye az Auspex, ez a Psychometry, ugyanaz, mint a másiknál. Nem tudom, mi a baja. Biztos, hogy fejlesztünk itt ezekre. Várj, ő neki hogy állnak itt a dolgok? Ő neki egész jól, ő neki magas a Social, Rhetoric, Persuasion. Ugye itt egyet tudnánk rárakni, mert 60, szóval őnek is el kell kezdenünk főhúzni ezeket. Ez mi ez? Ez hülye. $45-be kerül ez. Plusz egy presence, plusz ezt a kettőt kifejlesztem. És... hát igen. Meg már 30, hát ennek is egy izét... ja, hogy az is 30. Ja, hogy az is... ja, elnézést, uram. Akkor mit csináljak? Várja, ezt leveszem. Ez 45. És rárakom erre. Erre. Úgy. Ez lehet, hogy jó lesz egy-két helyzetbe. Ez ilyen különleges képességnek, úgyhogy ezt kifejlesztem. Oké. Most kacok. Most ő is most visszajött elméletileg. Aha, most van a váltás. Ott megy a G-labból. Jó, hát kacok, adok a kutyának valamit, már nem tudom, mi a baja. Vagy piája nincs, vagy valami baja van, mely meg van őrülve. Pillanat. I'm guessing you tipped Bizori off to the trader? Yes. Any news? Nothing since Richard's report. My city is in danger. Everything I've built, all the dreams I've invested. That Judas is a threat to everything. Not for long. You'll bounce back. Yes. Congratulations on your negotiations with the Chantry. Our agreement with Hartford is crucial. Na, hát még nem tudja, hogy az volt az ára ennek, hogy adtunk nekik egy körzetet a belvárosban. Your wish is my command. I always knew I could count on you. You're a true ally, a loyal one, a future asset in my primogen. But one thing at a time. Before we get there, I have another favor to ask of you. Igen? What a surprise. About what I told you earlier concerning Delson and Long Island. I've got a plan. Oh, I know that look. Hazel. This is the best moment to strike. That sounds like the definition of rushing into things. Yes, but we have no choice. Delson? We need to blind them. From the inside. They know too much about it. We have to change that. For that, we need someone to hit them with a surprise attack from within their compound. I wish that person luck. It's you. That's way out of my league. Hazel's not asking for your opinion. You proved you were reliable with Hartford. We need your skill sets for such a risky and vital task. That's precisely what's got me on edge. It's your chance to prove to the court once and for all that you deserve a place on the council, MM. After this, you'll be untouchable. I sure hope so. All right. How do I get on this island? By boat? I doubt it. Coastline's under surveillance. So I swim across. All right. What then? Kaya's wrote a program that can help us. If you can upload it into their system, it'll corrupt all the data they've got in their database. Their systems, the archives, it'll all be lost. Allowing us to cover our tracks. It's our best shot at making it through this. You'll just have to insert it into a computer that's on their network. That's absolutely essential. Any questions? Am I allowed to take a partner?
No. I'd feel a lot better about this if I had someone covering my back. I understand, but that's not possible. We're already taking a risk by sending a person in to infiltrate their hideout. Got it. Your plan sounds pretty old school. There's no way to do that remotely? We've tried, but Lito's agents weren't able to breach their security. Their network's too highly protected. That's why we need you. I see. I see. So, let me get this straight. You want me to infiltrate the enemy base alone? The same enemies who just slaughtered half the camp? Quit whining. You can have help. Oh, really? Your task will not be easy. You'll need a diversion while you sabotage their system. A raid near their base, for example. That could work. Who will you send? I refuse to sacrifice any more of our people. So we might as well send in the riffraff. The Anarchs could do the job. Come again? Okay. You heard me. I want you to go see them and convince them to go with you to Long Island. Oh my god. You're trying to thin their herd. I'm balancing the scales, that's all. They can't stand us. They'll never agree to fight for us. Let alone on their own without us. They don't have to know they'll be alone. Lead them to believe our forces will join up with them. The SI is a threat to the entire city. They're just as concerned as we are. Right then. Let's say I agree. You don't have a choice, but I'll humor you. How am I supposed to go about it? I can't just go chasing down every Anarch I know to ask for their help. There's only one Anarch that counts. Their Baron. Randall Thane? That's right. He's in charge of the various Anarch gangs in the region. I don't know where he is right now. You'll need to use your network. I've got an idea of who I can ask. What can I use as leverage if they try to negotiate? Money, favors. Offer them whatever seems useful. All right. Okay. One more thing. Don't tell anyone about your task, not even your sire. I don't want the council poking their noses into this. That will be all. I'm counting on you, MM. Be careful, and good luck. I'm gonna need it. Oké, és akkor ezzel megyünk. De egyébként ez nagyon jól össze van rakva, hogy így egyikről másikra váltogat a game. Ez bejön. Na hát most ő neki ugye az a baj, hogy gyakorlatilag nincsen használható skillje. Persuasion és a retorika is csak 2-es neki, és hát ez nagyon random lesz, bazd meg. Most ő neki igazából ez van, plusz egy ilyet kapott, de ez ilyen nagyon random shit lesz. Ma meglátjuk. Na, skacok, viszont ebbe már nem kezdünk bele. Innen fogjuk folytatni. A kövi adásban majd. És mennyi az idő? 8. Hát skacok, szerintem én még egy kis Evil Dead-et lehet, hogy bepörgetek, mit szóltok így estére. Ha nem is hosszan, ameddig még menni fog, megbírom. Jó, egy kis Evil Dead. Bár 8 óra. Bár tudjátok mit? Nem. Nem, mert még most kajcsizni is kell. Az már mondjuk 8:30 kell, az már nem lesz jó, az már nem éri meg. Gyerekek, akkor viszont úgy csináljuk, hogy holnap akkor 8:30-kor jövök, reggel. Aztán akkor 2 rendes nagyadás lesz. Szerintem az úgy talán akkor jobban ki fog jönni. Én szerintem folytatni fogjuk ezt. Evil Dead-ezni is mindenképpen fogunk. Aztán akkor megyünk előre. Ezt toljuk. Most már hamarosan jön a Sniper Elite 5. Úgyhogy zsír lesz. Oké. És kacok, teljesen jó volt ez a game. Tök szépen haladtunk, bár azért a játék az igen erőteljesen szivat ezekkel a dobásokkal sajnos. Bár gyanítom, hogy nem véletlenül, mert pont tehát nem direkt így van megcsinálva ez, hogy minél kevesebb infót tudjál így.
így, és hogy többször játszd végig különböző perspektívákból. Ez mondjuk így van rendjén, úgyhogy nincs ezzel gond, csak sok 50%-os lose, ez egy kicsit kiégetett ott a játék elején. Na, skacok, holnap találkozunk, 8:30-kor jövök, és folytatjuk a gémelést, mindenkinek jó pihit, élvezzétek a hétvégét, amíg tart. Jó pihenés, szevasztok, peace!